Készülj fel egy új zenei élményre, ami minden hangulatodhoz igazodik. Akár pörögni szeretnél a következő partin, akár csak ellazulni egy hosszú nap után, a Luxomux mindezt megadja neked. Képzeld el, ahogy a kedvenc zenéidre lazítasz, motiváló dallamokkal indul a reggeled, vagy a jóga óráid alatt tökéletes harmóniába kerülsz. Ez mind lehetséges a Luxomux csatornával. Eleged van az egyhangú zenei listákból? Talán pont egy jó playlist hiányzik az életedből, ami minden pillanatban tökéletesen passzolna? Ne hagyd, hogy a zeneválasztás rontsa el a pillanatot. Gondolj bele, mennyivel szebb lehetne minden alkalom, ha a tökéletes zenét hallgatnád. A Luxomux YouTube csatorna minden alkalomhoz nyújt egyedi zenei válogatásokat. Legyen szó bulizásról, relaxációról vagy jogáról. Változatos zenei élmény minden egyes nap, bármilyen hangulatban is legyél. Iratkozz fel a Luxomux YouTube csatornára most, és élvezd az összes zenei válogatást, ami tökéletessé teszi a napodat. Luxomux, ne maradj le az indulásról. Kattints a feliratkozáshoz! Tisztelt Országgyűlés! Ezzel megkezdjük munkánkat. A mai napon napirend előtti felszólalásra jelentkezett Orbán Viktor miniszterelnök úr, akinek megadom a szót. Mélyen tisztelt elnök úr, tisztelt Országgyűlés! Parlamenti szokásainknak megfelelően az őszi ülésszak kezdetén beszámolok az Országgyűlésnek a tavaszi ülésszak vége óta eltelt hónapok eseményeiről, és tájékoztatom önöket a kormány terveiről. Először is az árvízről kell beszélnem. Szeptember közepétől 10 napon át hazánk nehéz helyzetben volt, komoly veszély fenyegette. Hirtelen jött egy árhullám, amely súlyos veszteségeket okozott számos közép-európai országban. Itt nálunk ez lett az évszázad második legnagyobb árvize. A Duna teljes vonalán Győrtől Dunaszekcsőn át egészen Mohácsig védekeztünk. A védekezés szervezetten és rendben történt, a bajt sikerült kivédenünk. Köszönöm minden önkéntesnek, vízügyi szakembernek, rendőrnek, katasztrófavédelmisnek, tűzoltónak és katonának a védekezésben tanúsított helytállást. Ismét láthattuk, ha baj van, a magyarok példásan összefognak, ebből kellene valamit átmenteni a békeidőkre. Megállapíthatjuk, hogy egy évtized alatt Magyarország és a magyar állam szemmel láthatóan megerősödött. A 2013-as árvízi védekezéssel összevetve a magyar állam hatékonyabb, szervezettebb és felkészültebb lett. Jól döntöttünk, amikor a 2013-as árvíz után kiegészítettük a védelmi vonalakat. A 2013-as árvíz után mindösszesen 435 milliárd forintot áldoztunk árvízvédelmi fejlesztésekre, ebből 150 milliárd forintot a Duna-menti védvonalak megerősítésére fordítottunk. Elkészült a Moson-Duna torkolati műtárgy, így Győr városa az idei áradáskor nem volt veszélyben. A fővárosi Csillaghegyen a Barátpatak Dunai torkolatához egy árvízkaput építettünk, ezzel megvédtük Észak-Budát és Budakalászt. Komárom térségében új árvízvédelmi falszakaszt építettünk, felújítottuk a komáromi árvízvédelmi falat, és megemeltük Komárom-Almásfüzitő Duna partjának árvízvédelmi töltését. A Duna vízszintje az áradások következtében 6,5 méterrel megemelkedett, ezért 40 kilométeres szakaszon ideiglenes védműveket is kellett építenünk, 4600 méteren pedig mobil falakat emeltünk. Kellett 2 millió homokzsák és 55 000 tonna homok is.
A közeljövőben befejezzük Esztergom árvízvédelmi fejlesztését, amihez már januárban hozzákezdtünk. A vízügyi hatóság az árvíz utáni jelentését, ahogy szokta, hamarosan a kormány elé terjeszt is, és akkor döntünk a Duna-menti árvízvédelmi rendszer további fejlesztéseiről. Tisztelt képviselőtársaim! Régi hagyomány Magyarországon, hogy a gyermekek nyaraltatásában az állam is szerepet vállal. Idén nyáron 40 ezren nyaralhattak a balatoni Erzsébet táborokban, több mint 3000-en érkeztek a határon túlról, és vállaltuk 100 ukrán gyermek nyaraltatását is. A szeptemberi iskolakezdéskor a kormány rendszeresen összegzést készít, ebből látható, hogy az elmúlt években 1400 milliárd forint értékben építettünk és újítottunk fel óvodákat és iskolákat. Jelentem a tisztelt háznak, hogy jelenleg 57 tanúszoda, 87 tornaterem és 31 új iskola épül. Külön meg kell említenem, mert az egész ország büszke lehet rá, hogy augusztus végén átadtuk az ország legnagyobb iskolai beruházását, a Dunakeszi diáknegyedet. 32 000 négyzetméteren létrejött egy 20 tantermes gimnázium, 26 tantermes technikum és szakképzőiskola, mindkettőhöz egy-egy tornacsarnok, valamint egy városi úszoda. Ez az új oktatási központunk 1500 tanulót képes befogadni. A tanévkezdésre 13 millió tankönyvet juttattunk el ingyenesen a köznevelésben és a szakképzésben tanuló diákokhoz. 1 200 000 diák jut ingyenesen tankönyvhöz, és ez 15 milliárd forint kiadásától kíméli meg a családokat. A rászoruló családok részére ezen felül 80 000 ingyenes tanszercsomagot is biztosítottunk. Tisztelt Ház! A kormány egyik kiemelt fejlesztési terve a Digitális Magyarország program. Júliusban fontos állomáshoz érkeztünk. Az egészségablak alkalmazáson keresztül már 80 egészségügyi intézményt lehet elérni, és a betegek digitálisan is tudnak időpontot foglalni a járóbeteg szakrendelőkben. A nyáron folytattuk a kormányzati gondos óra programot, 650 000 regisztráltak, azaz már a minden harmadik 65 év feletti honfitársunk gondosóra használó, és az ő életük és egészségük ma nagyobb biztonságban van, mint korábban volt. Elindítottuk a digitális állampolgárság programot is, már mobiltelefonnal is igazolhatja magát az ember, az alkalmazásban minden személyes és gépjármű adatot is meg lehet találni egy helyen, egyetlen gombnyomással foglalható időpont a kormányablakba. A program folyamatosan újabb szolgáltatásokkal bővül az év során. Tisztelt képviselőtársaim! A mindenkori gazdasági év sikerének fontos föltétele a turisztikai ipar jó teljesítménye. Adottságaink miatt nálunk a nyár kulcskérdés. Az idei nyár a magyar turizmus rekordnyara volt, és így az idei esztendő rekord évnek ígérkezik. Soha nem nyaralt ennyi honfitársunk az országhatáron belül, és soha nem látogatott ennyi turista hazánkba. Ide kívánkozik az a tény is, hogy még soha ennyi magyar nem nyaralt külföldön, mint az idén. Itt felidézem azt is, hogy júniusban, közel 20 év után újra nemzeti kézbe vettük a budapesti Liszt Ferenc nemzetközi repteret, vagyis visszavettük hazánk globális kapukulcsát. Tájékoztatom a tisztelt házat, hogy a nyári adatok alapján a reptér eléri a 17,5 milliós utasszámot, és ezzel újra állni fogja a versenyt a riválisnak tekinthető Európai Uniós repterekkel. Itt érdemes zárójelben kitérnem arra is, hogy az MVM, a Magyar Villamos Művek részesedést vásárolt a világ egyik legnagyobb földgáz mezőjében. Ez minden szerénység mellett is történelmi jelentőségűnek tekinthető. Ha még hozzáadjuk azt is, hogy Chile
és Görögország után Magyarország a világon a 3. helyen áll a napenergia arányát tekintve az áramtermelésben, akkor látható, hogy rohamléptekkel közeledünk az energiafüggetlenség felé. Tisztelt Ház! Az ország gazdasági helyzetéről a következőket jelenthetem. A gazdasági növekedés tekintetében az Európai Unió 27 államából a 11. helyen állunk, növekedésünk üteme az Európai Unió átlagának 1,5-szerese. Mögöttünk vannak a franciák, az olaszok, a németek, az osztrákok is, de ezzel nem lehetünk elégedettek, még nagyobb teljesítményre, nagyobb növekedésre lesz szükségünk a jövőben. A beruházások tekintetében GDP nemzeti össztermék arányosan az Európai Unió 4. helyén állunk, a 24,5%-os teljesítménnyel, ami ugyan szép, de itt is az első helyet kellene megcéloznunk. Gazdaságunkban továbbra is teljes a foglalkoztatás, 4.740.000 ember dolgozik, és aki dolgozni akar, az talál is magának munkát, és eltarthatja a családját. Jelentem a tisztelt Háznak, hogy a nyáron a bruttó átlagkereset 636.700 forintra nőtt, ez 14%-os emelkedés tavalyhoz képest. Ha ebből levonjuk az inflációt, akkor 9,4%-os reálbérnövekedést láthatunk. A helyzet úgy áll, hogy 12. hónapja folyamatosan emelkednek a reálbérek Magyarországon. Bár a magyar gazdaságnak rendszeresen halálhírét keltik, a magyar gazdaság köszöni szépen jól van, és éppen a soron következő csaták megvívására készül. Igaz lehet, hogy akinek halálhírét keltik, az sokáig él. Tisztelt Ház! Az ország pénzügyi helyzetéről azt mondhatom önöknek, hogy megnyugtatóan stabil. Az államadósságot csökkenő pályán tartjuk, 75% körül áll, de nekünk az 50% alatti szintet kell megcéloznunk. A költségvetés hiányát a tavalyi 6,5%-ról 4,5%-ra akarjuk csökkenteni, és időarányosan jól is állunk. Jelentem az országgyűlés számára, hogy a nyáron meghosszabbítottuk a lakossági kamatstoppot. Ezzel ma 300 000 családot védünk a magas kamatokkal szemben. A kamatstoppot csak akkor fogjuk kivezetni, ha a kamatok mértéke érzékelhető módon tovább csökken, és nem jelent elviselhetetlen és tisztességtelen terhet a családoknak. A kormány a nyáron meghosszabbította a korábban felvett babaváró kölcsönökre megszabott gyermekvállalási határidőt is, az új határidő 2026. július 1. A családok pénzügyi helyzetét javítja az is, hogy július 1-én elindítottuk az új otthonfelújítási programot, amelyen az 1990 előtt épült családi házak energetikai korszerűsítését támogatjuk. Úgy számolunk, hogy legalább 20 000 házat lehet ebből a programból felújítani. Tisztelt Ház! Az ország pénzügyi helyzetét erősen befolyásolja az infláció és az ezzel összefüggő kamatszintek mértéke. A tavalyi év végére teljesítettük a vállalásunkat, és az inflációt 10% alá szorítottuk. A munkát folytattuk, és a nyár végén már a 3,4%-os szinten állt az infláció. Eközben a jegybanki alapkamat 6,5%. A közgazdászok világában, mint az éves vándorgyűlésen is láthattuk, élénk és éles vita folyik a kamatszint kívánatos mértékéről. Látva a régió többi országának kamatszintjeit, ez érthető. Szeretném önök előtt világossá tenni, hogy bár a kormány a magasabb gazdasági növekedést és a mainál kedvezőbb hitelfeltételeket tartja kívánatosnak, 100%-ban tiszteletben tartjuk a jegybank függetlenségét, és a kormány együtt él a jegybank által kialakított kamatkörnyezettel.
Tisztelt képviselőtársaim! Az idei év világgazdaságban tapasztalt változásai arról győztek meg bennünket, hogy a jövőben új gazdaságpolitikára és új gazdasági megoldásokra is szükség lesz, ha gazdasági sikereket akarunk elérni. Sőt, azt hiszem, hogy új gazdaságpolitika nélkül az eddigi eredményeket sem lehet megvédeni. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház! A járvány, a háború, a szankciók felgyorsították a világgazdaság átalakulását. A korábban egységes világgazdaság egyre gyorsuló ütemben válik szét egy nyugati és egy keleti gazdaságra. Ez Magyarország számára a lehető legrosszabb forgatókönyv. Köztudott, hogy Magyarország a világháborúkat a vesztes oldalon fejezte be, ezért elvesztette azokat a területeit, amelyek korábban energiaforrásokat, nyersanyagokat, természeti erőforrásokat adtak a magyar gazdaságnak. A belső piacunk is összezsugorodott, ezért csak akkor maradhat fent a nemzetgazdaságunk, és vele a magyar állam, ha képesek vagyunk versenyképes termékeket termelni és gyártani a világpiacra, és képesek vagyunk azokat ott el is adni. Ezért a világgazdaság akadálymentes működése, a világkereskedelem egységes szerkezete Magyarország számára létkérdés. Ma Magyarország export teljesítménye eléri a nemzeti össztermék 76%-át, és ezzel a világranglista 33. helyén állunk, miközben a népességi világranglétrán csak a 95-en. A mögöttünk hagyott hónapok, tisztelt Hölgyeim és Uraim, csak tovább növelték a bajt. Az európai polgárok hiába szavaztak a változásra, Brüsszelben ismét olyan bizottság alakult, amely folytatja a világgazdaságot megosztó és kettéválasztó politikáját. Azt tapasztalom, hogy Brüsszel egyre inkább a blokkosodás mellett kötelezi el magát, egyre inkább eluralkodik a hidegháború tónusa és észjárása. Brüsszel és az egész Európai Unió választhatná a saját versenyképességének javítását, saját immunrendszerének megerősítését is, beszállhatna a kétségkívül egyre élesebb versenybe, és vállalhatná a világgazdaság most felemelkedő országaiból érkező kihívásokat. Sajnos nem ezt teszi. Magyarország számára ez az út, a blokkosodás útja járhatatlan. Ez az út gazdasági önállóságunk beszűküléséhez, kiszolgáltatottsághoz, függőséghez, gazdasági pangáshoz és elszegényedéshez vezetne. Ezért Magyarországnak nem szabad erre az útra lépnie. Új gazdaságpolitikára van szükségünk, a gazdasági semlegesség politikáját kell felépítenünk. Magyarországnak, tisztelt elnök úr, tisztelt ház, meggyőződésem szerint egyik blokk mögé sem szabad beállnia. Ki kell maradnunk azokból a konfliktusokból, amelyek választásra kényszerítenek bennünket a keleti és a nyugati gazdaság között. Érdekünk az, hogy mindenkivel fenntartsuk a gazdasági kapcsolatokat. A gazdaságot nem szabad a politika szemüvegén keresztül nézni, kizárólag a magyar gazdaság érdekeit szabad követnünk. Csak azt vegyük át, de azt vegyük át kelettől és nyugattól is, ami Magyarországnak hasznos és észszerű. Mindent, ami fegyveres konfliktus vagy kereskedelmi háború felé vezet, el kell utasítanunk. A kormány meggyőződése szerint a most formálódó új világgazdaságban azok lesznek sikeresek, akik nem hagyják magukat kényszerpályára szorítani, képesek fenntartani a lehetőségeiket, és megőrzik cselekvőképességüket. Magyarországnak mindenből a legjobb kell. Technológiából, tőkebefektetésből és hitelprogramokból is. Csúcstechnológia, hosszú távú tőkebefektetések,
a legelőnyösebb hitelprogramok, kiegyensúlyozott kapcsolatok minden égtáj felé. Az új semleges gazdaságpolitika, tisztelt elnök úr és tisztelt ház, új eszközöket is követel. Ezeket egymás után vetjük be a következő hónapokban és években. Nem valamiféle szocialista időket idéző reformcsomagra vagy nagy ugrásra van szükség, inkább egymást követő és egymásra épülő iparpolitikai, vállalkozásfejlesztési, pénzügyi akciótervekre. Az első akcióterv intézkedései már helyet kapnak az önök elő hamarosan benyújtandó költségvetésben is. Diákhitelhez hasonló munkáshitel, tőkejuttatás a kis- és középvállalkozóknak, a 13. havi nyugdíj állandósítása, a gyermekek után járó adókedvezmény megkétszerezése, ezek lesznek az új gazdaságpolitika első lépései, amelyek lendületet adnak a gazdasági növekedésnek. Bár most is az Európai Unió első feléhez tartozunk a gazdaság növekedésének üteme szerint, de úgy érzem, ez jövőre kevés lesz. A magyar gazdaság növekedési ütemét a 3 és 6% közötti sávba kell emelnünk, akkor is, ha ez Európában rajtunk kívül senkinek sem sikerül. Ha kell, egyedül is meg kell csinálnunk, és meggyőződésem, hogy Magyarország meg is tudja csinálni. Tisztelt Ház! Engedjék meg, hogy röviden a migráció kérdéséről is beszéljek, mert a nyár heves vitákat hozott egész Európában. Németország lezárta a határait. Franciaország helyreállítja a rendet a határain, mondja az új miniszterelnök. Hollandia bejelentette minden idők legkeményebb migráció ellenes jogszabályrendszerét. Svédország és Finnország kormánya migráció ellenes törvényeket tárgyal. A szabad utazás korszaka a végéhez közeledik. Pedig csak annyi kellett volna, hogy megfogadják Magyarország tanácsát, követik a magyar példát, és a kezdet-kezdetén nem engedik be a migránsokat. Németországban számolatlanul történnek késes támadások. Anglia egyes területei hetekig nyílt összeütközések uralták. A legtöbb nyugati országban áldatlan állapotok uralkodnak. Nem örülünk, hogy igazunk lett. Még mindig nem lenne késő észhez térni, de sajnos nem ezt látjuk. Ma az a divat, hogy aki megvédi a saját határait, megvédi Európa határait, aki kimondja az igazat, azt üldözik és megbüntetik. Magyarországnak azért kell fizetnie, mert megvédte Európát. Salvini olasz miniszterelnök helyettes börtönbe akarják zárni, mert megvédte a hazáját. Ha Brüsszel továbbra is ragaszkodik a bennünket büntető döntéséhez, megkapja, amit akar, és Brüsszel főterére fogjuk szállítani a Magyarország kapuját döngető migránsokat. Tisztelt Ház! Tisztelt elnök úr, attól tartok, a háborút illetően is ugyanúgy igazunk lesz, mint a migráció ügyében. A nyugat meggondolatlanul, téves számítások alapján és elhibázott stratégiával ugrott bele az ukrán-orosz háborúba. A helyzet egyre rosszabb, a harcok nem mérséklődnek, hanem kiterjednek. A háborúnak nincs megoldása a harctéren, ott csak halottak vannak, szenvedés és pusztulás. Tűzszünetre, tárgyalásokra és békére van szükség. Európában ma még csak Magyarország tekinti missziójának a békét. De hamarosan, ahogy a migrációnál történt, mások is belátják a háborúpártiság tévedéseit, és átállnak a béke oldalára. Magyarország békemissziót indított Kijevbe, Moszkvába, Pekingbe és Trump elnök úrhoz is. Ezzel megnyitottuk a békéről szóló vitát Európában is, amely eddig lehetetlen volt. Magyarország kezdeményezésére megalakult a Béke Barátai nevű nemzetközi országcsoport,
amely nem akarja tétlenül nézni, ahogy a harmadik világháború szélére sodorják az egész emberiséget. Tisztelt képviselőtársaim! Bármelyik kérdéshez nyúlunk is, legyen szó árvízről, gazdaságról, Európai Unióról, migrációról vagy háborúról, végül mindig a szuverenitás, a nemzeti függetlenség kérdéséhez lyukadunk ki. Magyarország kormánya nemzeti kormány, tehát szükségszerűen szuverenista is. Fontos és szép dolog a nemzetközi együttműködés, de mi tudjuk, hogy valójában csak magunkra számíthatunk. Magyarország nyakára mindig a nemzetközi térből hozták a bajt, és mindig a nemzeti ellenállás, a nemzeti összefogás és a nemzeti kormányzás jelentette a megoldást. Európa számos országában ez épp fordítva történt, például Németországban, ezért bizalmatlanok a szuverén kormányokkal szemben. Sőt, időnként nem csupán bizalmatlanok, de ellenségesek is. Hol nyíltan, hol rejtett módon törekednek a nemzeti kormányok szuverenitásának korlátozására is. A nyílt támadásokat, mint például az Európai Parlament támadásai, könnyebb felismerni és könnyebb kivédeni. A rejtett támadásokkal, destabilizációs kísérletekkel már nehezebb a dolgunk. A sikeres védekezés itt nehezebb, de nem lehetetlen. Álljon előttünk példaként a Reuters, nem az MTI, hanem a Reuters nemzetközi média csoport nyáron közzétett jelentése, amely a Covid idején a kínai vakcinákkal szembeni amerikai dezinformációs háborút leplezi le. Úgy gondolom, ilyesmire egyre gyakrabban számíthatunk a jövőben is. Ezért biztosítani akarom a tisztelt házat, hogy a kormány a magyar állam minden eszközét habozás nélkül fogja felhasználni Magyarország szuverenitása és függetlensége érdekében. Minden magyar ember, minden a magyar emberek érdekét, biztonságát, jólétét, egészségét fenyegető szankcióval szemben megvédjük Magyarországot. Jöjjenek azok a támadások a szélrózsa bármely irányából. Nincs könnyű dolgunk, de meggyőződésem, sőt tapasztalatom, hogy bármilyen kilátástalan is a helyzet, ha kitartasz és megteszed, ami tőled telik, a végén minden jóra fordul. Ennek szellemében kívánok a tisztelt ház tagjainak értelmes és gyümölcsöző vitákat az őszi ülésszak során. Köszönöm, hogy meghallgattak. Készülj fel egy új zenei élményre, ami minden hangulatodhoz igazodik. Akár pörögni szeretnél a következő partin, akár csak ellazulni egy hosszú nap után, a Luxomux mindezt megadja neked. Képzeld el, ahogy a kedvenc zenéidre lazítasz, motiváló dallamokkal indul a reggeled, vagy a jóga óráid alatt tökéletes harmóniába kerülsz. Ez mind lehetséges a Luxomux csatornával. Eleged van az egyhangú zenei listákból? Talán pont egy jó playlist hiányzik az életedből, ami minden pillanatban tökéletesen passzolna? Ne hagyd, hogy a zeneválasztás rontsa el a pillanatot. Gondolj bele, mennyivel szebb lehetne minden alkalom, ha a tökéletes zenét hallgatnád. A Luxomux YouTube csatorna minden alkalomhoz nyújt egyedi zenei válogatásokat. Legyen szó bulizásról, relaxációról vagy jogáról. Változatos zenei élmény minden egyes nap, bármilyen hangulatban is legyél. Iratkozz fel a Luxomux YouTube csatornára most, és élvezd az összes zenei válogatást, ami tökéletessé teszi a napodat. Luxomux, ne maradj le az indulásról. Kattints a feliratkozáshoz! Tisztelt Ház, miután miniszterelnök úr felszólalása meghaladta a 20 percet, képviselőcsoportonként 8 perc áll rendelkezésre a frakcióvezetőknek, illetve a kijelölt helyetteseknek a véleményük elmondására. Megkérdezem, hogy kíván-e szólni. Valaki igen. Bedő. Dávid.
Momentum részéről parancsoljon. Köszönöm szépen. Nagyon-nagyon sok mindenről lehetne most beszélni, hiszen eseménydús napok és hónapok állnak most mögöttünk. Én mégis arra szeretném használni ezt a pár percet, hogy felülemelkedjünk a politikai csatározáson, és megemlékezzünk egy olyan emberről, aki az utolsó pillanatig küzdött és harcolt azért, amiben hisz. Karsai Dániel szombat este eltávozott közülünk. 47 éves volt. Dani elismert alkotmányjogász volt, küzdősportolt, biciklizett, és imádta a focit. Aztán 2022. augusztusában diagnosztizálták ALS-sel, egy olyan halálos betegséggel, amely nem csak gyógyíthatatlan, de rengeteg szenvedéssel jár. Egyik napról a másikra alapjaiban változott meg az élete, hiszen egy halálos ítéletet kapott. Ő viszont úgy döntött akkor, hogy nem adja fel, nem dől hátra, hanem az élete hátralevő részét annak szenteli, hogy küzdjön, és küzdjön a szabad életvégi döntésekért. Dani hitt a szabadságban, és hitt az emberi méltóságban. Ezért 2023. szeptemberében a Strasbourgi Emberi Jogok Európai Bíróságához fordult, hogy a hozzá hasonló, gyógyíthatatlan betegségben szenvedő emberek méltósággal, szabad döntésükből halhassanak meg. Ezzel elindult Magyarországon egy olyan társadalmi párbeszéd, amire már nagyon régen volt példa. Ügyéhez egyre többen csatlakoztak támogatóként, és reményt adott a hozzá hasonló sorsú embereknek. Dani mindenkivel nyitott volt a párbeszédre, olyanokkal is szívesen beszélgetett, aki vele nem értettek egyet. Éppen ezért több alkalommal járt itt a parlamentben, egyeztetett kormánytagokkal és a köztársasági elnökkel is. Ő bárkivel hajlandó volt leülni, feltéve persze, hogy a másik is nyitott volt erre. Én magam is itt, ház falain belül találkoztam vele először tavaly novemberben. Tisztán emlékszem, hogy mennyire meglepődtem azon, hogy az állapota ellenére mennyire jó hangulatú és kedves volt. Ez később sem változott meg, még akkor sem, amikor már alig tudott beszélni. Akárhányszor találkoztunk, mindig viccelődött valamin, mindig kedélyesen próbált beszélgetni. Karsai Dániel és az általa képviselt ügy nem haladt zökkenőmentesen, folyamatosan falakba ütközött a magyar parlamentben, a választási bizottságban és Strasbourgban is elutasították. Ő ennek ellenére is mindig optimista volt. Sosem adta fel, még akkor sem, amikor teljesen kilátástalannak tűnt a helyzete. Nem csak, hogy ő maga nem adta fel, még arra is volt energiája, hogy másokba erőt és reményt öntsön, többek között belém is. Számomra és sok más ember számára Dani egy példakép volt. Példaértékű volt a kitartása, példaértékű volt az embersége, és példaértékű volt a méltósága. Bár Karsai Dániel meghalt, de az ügy és az eszme, amit képviselt, az tovább él. Dani egyik utolsó mondatával szeretném zárni a felszólalásom. Büszkék lehetünk, mert kiálltunk egy nemes eszméért, a szabadságért. És jobb szabadon meghalni, mint szolgaként élni. Kedves képviselőtársaim, tisztelettel arra szeretném kérni önöket, hogy álljanak fel, és egy perc néma csenddel tisztelegjünk Karsai Dániel emléke előtt. Köszönöm szépen! Mielőtt a következő hozzászólónak megadnám a szót, szeretném kommentálni azt, ami az előbb történt. Bedő képviselő úr pontosan tisztában van a házszabálynak azon részeivel is, amelyek arról szólnak, hogy mikor, hogyan és ki szólíthatja fel a házat, plénumot tiszteletadásra. Ezek közé sem a képviselő úr, sem egyetlen képviselő sem tartozik. Ami most történt, az egy olyan ízléstelen provokáció volt, ami felhasznált egy tragikusan elhunyt embert arra halálában, hogy politikai propagandát fejtsen ki egyébként a halál kultúrája mellett. Úgyhogy ezt mindazon képviselőtársaim nevében visszautasítom, akik az élet kultúrájának az oldalán szeretnének maradni. A többit meg majd a házbizottság ülésen megbeszéljük.
Most a Jobbik részéről Lukács László György következik. Parancsoljon! Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt miniszterelnök úr! Elsőként hadd foglalkozzak talán a legnagyobb, legcombosabb résszel, ami a beszédét illeti, és ez pedig a gazdaság. Most én úgy látom, hogy önnél még minden fontosabb annál, mint ami mindennél fontosabb. És ami mindennél fontosabb, az pedig azok a változó körülmények, amelyen Magyarországnak az elkövetkezendő évtizedekben dacolnia kell. Világosan látszik, hogy a fenyegetettségek korában élünk, az árvíz, a gazdasági válságok, az egymást érő biztonsági válságok, értjük ezzel alatt akár a migrációnak az okait is, azt mutatják, hogy Magyarországnak át kell alakítania a saját gazdaságát is. Az ön által felvázolt semlegesség nem tartalmazta azt a legfontosabb kritériumot, hogy hogyan tud Magyarország alkalmazkodni azokhoz a tényekhez, hogyan tud ahhoz a változáshoz alkalmazkodni, ami itt kopogtat az ajtónkon, és amely a küszöbön áll. Az a helyzet, és az ENSZ is megállapította, hogy a most születő gyermekeknek 30 év múlva már egy teljesen más világgal kell szembenéznie. Úgy tűnik, hogy az, amit eddig ismertünk, ami az önöknél is és nálunk is gazdaságilag megszokott volt, az eltűnőben van. Éppen ezért meg kell vizsgálni, hogy az önök által felvázolt gazdasági lépések, és hogy eddig mit tettek, az hova vezetett. Mi azt látjuk, hogy ön kihagyott most is egy fontos részt, nem beszélt arról, hogy Magyarországon jelenleg is gazdasági válság van. Ennek a gazdasági válságnak a tünete, hogy Magyarországon az államadósság állandóan nő, és a magyar intézmények el vannak adósodva. Jelenleg 100 milliárd forintos adóssága van olyan fontos intézményeknek, mint egészségügyi intézmények, kórházak, a rendőrségnek, vagy akár ebben érintetten a határvédelemnek is. Ez egy tarthatatlan szituáció. Ezen felül azt látjuk, hogy ön ezt a gazdasági gyengeséget azzal igyekszik orvosolni, hogy kínai hiteleket vesz föl. Ezek a kínai hitelek, ezek nem csak pénzzel, hanem elköteleződéssel járnak. Mi pedig úgy gondoljuk, hogy nekünk nincs ilyen szoros közünk ahhoz a kínai kommunista államhoz, aki ezt a pénzt gazdasági expanzióra, terjeszkedésre használja. És ennek egyik ékes példája az az egyébként talán zsákutcának, technológiai zsákutcának mutatkozó ipar, amit ide telepítenek a nyakunkba, amely nem csak veszélyes, de mágnesként vonzzák a migráns munkásokat is, ezek pedig az akugyárak. Magyarországon gomba mód szaporodnak ezek a gyárak, az állam támogatást ad hozzá, javarészt ahhoz adja a támogatást, hogy a magyar embereknek elvegyék azok az olcsó keleti migráns munkások az állását, amelyben egyébként a magyar emberek tisztességes bért tudnának hazavinni. Mert ez a fontos, migráns munkások helyett, és a világnak ezen kihívása, fenyegetése helyett a magyar kisvállalkozásoknak, legkisebb vállalkozásoknak és a magyar embereknek a megélhetésével kell foglalkoznunk. Beszédes adat, hogy az elmúlt évben talán 79 000 idegen, migráns munkás volt Magyarországon, az év végére 120 000-re duzzadt ezeknek a száma. Ugye önök egyik fokmérője a foci, mondhatnánk viccesen, hogy ezt már sikerült megvalósítani a magyar kluboknál is, hiszen pont a hétvégén volt egy olyan rangadó, ahol két magyar csapatnak sikerült 22 főből 17 külföldit a pályára küldenie. Talán az egyikről azt is megemlíthetjük, hogy akadémiának hívják, és egyébként az ön vidéki házának a kertszomszédja. Hogy mi vegyet akadémia, és hogy egyáltalán hol vannak ebben a magyarok, ez jó kérdés. Ha önök ezt tervezik a gazdaságban is, akkor miniszterelnök úr, nem kérünk a migráns munkásokból, nem kérünk a kínai hitelből, és nem kérünk a keleti elkötelezettségből. Ami világosan látszik viszont, és amire Magyarországnak szüksége van a fenyegetettségek korában, hogy azokat a helyi értékeket, helyi közösségeket, helyi gazdaságot támogassunk, amely képes lesz túlélni azt a kihívást, azokat a fenyegetettségeket, amelyet az elkövetkezendő 10-20 év tartogat számunkra. A veszélyeknél azt is meg kell említeni, hogy az elmúlt hetekben, az elmúlt 2 hétben Magyarországon megfeszített munka folyt az árvízvédelemben. Köszönjük szépen azoknak, akik részt vettek, legyenek szó honvédekről, katasztrófavédelmi dolgozókról, vízügyi dolgozókról, vagy akár önkéntesekről, és köszönjük nekik, legfőképp azoknak, akik önkéntesként mentek oda, hogy a lájkszámok szaporítása helyett mégiscsak a homokzsákok számát sikerült jobban szaporítani, és elejét tudtuk venni egy nagyobb katasztrófának. De ez a helyzet, az árvíz is rávilágít minket arra, és rávezet minket arra, hogy milyen fenyegetettségekkel néz szembe Magyarország. És Magyarországnak az elkövetkezendő 10-20 évben arra kell készülnie, hogy a környezeti körülmények megváltozása miatt ezek a helyzetek fokozódni fognak, árvizek után aszály fog következni, aszályt hirtelen és sehonnan jövő vagy hirtelen jövő árvizek fognak folytatni,
a magyar kihívásnak és a magyarországi kihívásoknak lennie kell egy jó megoldásnak, a kormány erre nem rendelkezik tervvel. Beszéljünk vízmegtartásról, beszéljünk arról, hogy védjük meg azokat az embereket, akik az ártérben laknak. A víz áradása mellett engedje meg, hogy beszéljek egy másik problémáról, egy másik áradásról. Ez nem egy közéleti áradás, ez sajnos a bűnnek az áradása a magyar vidéken. Ugyanis azt látjuk, hogy az elmúlt 2 évben folyamatosan nőtt a Magyarországon elkövetett bűncselekményeknek a száma. Jelenleg ott tartunk, hogy Jász-Nagykun-Szolnok megyében és Heves megyében is az elmúlt 180 napban több bűncselekményt követtek el, mint Budapesten. Egy 300 000 fős lélekszámú megyében, vármegyében több bűncselekményt követtek el, mint a nemzet fővárosában. Magyarországon ott tartunk, és ezek az önök által elhallgatott hírek, hiszen a közmédia nem számol be róla, ott tartunk, hogy Öcsödön 2000 forintért, ami drogra kellett az elkövetőnek, vertek halálra egy idős embert. És már abban a megyében az év elején is volt egy hasonló cselekmény. A bűn áradása ott tart, kéz és karba öltve a drog pandémiának a terjedésével vidéken, hogy Magyarországon az embereknek már nincs objektív lehetőség, hogy megvédjék rendesen magukat, és nem tudnak számítani ebben a hatóságokra. Így mi azt javasoljuk, és erről fogunk egy konzultációt indítani, elsősorban nem önökkel, hanem az emberekkel, hiszen meg kell velük beszélni, hogy miként érzik a biztonságukat, miként lehetne a biztonságukat jobban szavatolni, miként adhatunk lehetőséget, hogy a magyar emberek megvédjék magukat, az önvédelmi joguk elég teljese, illetve milyen módon juttathatjuk hozzá őket azokhoz a lehetőségekhez, legyen szó akár fegyverekről, hogy meg tudják magukat védeni, ne csak egyébként a határmenti környéken, ahol önök egyébként a 2300 szabadon engedett embercsempésznek a munkájára sajnos számíthatnak, hiszen ők szervezték korábban ott is azokat a cselekményeket, amelyek most is a határnak a biztonságát veszélyeztetik. Szóval meg kell adni a magyar embereknek az önvédelemre való jogát és lehetőségét. A Jobbik Magyarországért mozgalom mindig a rend pártján állt, a törvényes rend érdekében fellépő személyek mindig számíthatnak a mi közösségünk támogatására. Mi azt szeretnénk, hogy a fenyegetettségekre, amelyek az elkövetkezendő évtizedekben jön, mind klímaterén, mind élelmiszerbiztonságban, vagy akár a természeti erőforrásaink tekintetében, és főként a biztonságban jó válasza legyen az államnak, és Magyarország segíteni tudja az embereket. Nálunk Magyarország biztonsága az egyik legfontosabb, éppen ezért mi egy biztonságos Magyarországban hiszünk, és arra kérjük a kormányt, hogy az elkövetkezendő éveknek a terveit arra alapozza, hogy a fenyegetettségek korában tisztességes, időtálló és biztonságot garantáló válaszokat találjanak. Köszönöm szépen! Most a Párbeszéd nevében Tordai Bence fog nyilatkozni. Köszönöm a szót, tisztelt Országgyűlés, kedves polgártársak! Engedjék meg, hogy megkülönböztetett figyelemmel köszöntsem Orbán Balást. Ezek szerint még megvan az állása, még nem derült ki a közvéleménykutatásból, hogy mit is kell gondolni a Fidesz szavazók preferenciái alapján a miniszterelnöknek arról, hogy a világra szóló botránya után maradhat-e a pozíciójában vagy sem. De az biztos, hogy nekünk most foglalkoznunk kell ezzel az üggyel, mert az a beszéd, amit Orbán Viktor tartott, az nagyjából annyira volt izgalmas, mint egy TSZ elnöknek a termelési beszámolója, és a stratégiáról és alapvető stratégiai kérdésekről sokkal izgalmasabban nyilatkozott az ő jobb keze, az ő politikai nagy stratégiájának az írója, politikai igazgatója, Orbán Balázs, úgyhogy ide kívánkoznak az ő szavai, már csak azért is, hogy az Országgyűlés jegyzőkönyvébe bekerüljenek ezek. Tehát azt mondta múlt hét közepén Orbán Balázs, idézem szó szerint, pont 56-ból kiindulva mi valószínűleg nem csináltuk volna azt, amit Zelenszky elnök csinált 2,5 évvel ezelőtt, mert felelőtlenség. Mert látszik, hogy belevitte egy háborús védekezésbe az országát, ennyi ember halt meg, ennyi területet vesztett, mondom még egyszer, az ő joguk, szuverén döntésük, megtehették, de ha minket kérdeztek volna, akkor mi nem tanácsoltuk volna, azért, mert 56-ban az lett, ami lett. Mert megtanultuk, hogy itt óvatosnak kell lenni, és óvatosan kell bánni a nagyon értékes magyar életekkel. Azokat nem lehet csak úgy odadobni mások elé. Ezek a szégyenteljes mondatok világra szóló botrányt és az egész magyar nemzet felháborodását váltották ki, teljesen érthető módon, hiszen azt a talán egyetlen utolsó témát kezdték ki, amiben nemzeti egység volt, azt a büszkeséget, ami a közös történelmünk legdicsőbb napjaiból eredeztethető. Ez az, amit megkérdőjelezett Orbán Balázs,
De a helyzet az, hogy ez nem egy rossz megfogalmazás volt. Ez nem Orbán Balázsnak az eltévejedése volt, ez Orbán Viktor politikájának a logikus meghosszabbítása volt. Orbán Viktor az, aki a kezdetektől azt mondja, hogy Ukrajnának nem kéne védekezni. Mi az a felelőtlenség, hogy megtámadják, ő meg védekezik? Az elejétől azt az álláspontot képviselik, és ezt hajtotta túl kicsit Orbán kollega, hogy Ukrajna hibás gyakorlatilag azért, mert Oroszország megtámadta őket, és ezt a szégyenteljes álláspontot éppen 56 örököseként önmagát feltüntetve bírta képviselni a nemzetközi nyilvánosságban. Bár mondott korábban olyat, hogy az elmúlt napokban, hogy ne keverjük össze 56-ot az orosz agresszióval, személyesen a miniszterelnök is ezt tette 2022-ben, Berlinben. Azt mondta, hogy 56-ban Bucsát Budapestnek hívták, és a mi Zelenszkijünket fölakasztották, masszívan párhuzamot vont 56 és a 2,5 éve történő ukrajnai háború között. Akkor ez még nem volt probléma. Most probléma, hiszen összevezette azt az álláspontot, amit szégyenteljesen képviselnek az egész jóérzésű nemzetközi közösséggel szemben, azzal az állásponttal, amit állítólag önök 56-ról vallanak. Ezt az összeütközést, ezt a kontrasztot eddig talán kevesebben látták, most az okozta éppen a felhördülést, hogy ezt kirakták ide az ablakba. 56-os örökségünk kapcsán, ennek okán éppen nekünk kellett volna a legnagyobb támogatónak lennie, amikor Ukrajna önvédelmi harcáról van szó. Ehhez képest az EU minden tagállama, kivéve Magyarország, és a NATO minden tagállama, kivéve Magyarország ott áll szilárdan Ukrajna népe, benne a kárpátaljai magyarok mögött. Önök azok kizárólag, akik tüske a köröm alatt, meg bot a küllők között, meg homokszem a gépezetben, és próbálják az egységes kiállást, Ukrajna támogatását ott akadályozni, ahol tudják, annak érdekében, hogy kiszolgálhassák Putyin gazdájukat. Ez 56 örököseként végtelenül szégyenteljes magatartás. Ezzel hoztak szégyent a saját fejükre, Magyarországra és a közös történelmi örökségünkre. Ehhez képest Orbán Balázs butasága, az tényleg, hagyjuk is, jelentéktelen. Szóval igen, amit mondtam az elmúlt 2,5 évben folyamatosan, akkor lettünk volna tisztességesek, hogyha odaállunk teljes mellszélességgel, utcai harcosként ugye Ukrajna mellé, és igen, például a fegyverszállításokat sem akadályozzuk, és mielőtt elkezd csaholni a háborúpártizó falka, jelezném, hogy itt egyetlen háborúpárti figura van ebben a történetben, Vladimir Putyinnak hívják. Ő az, aki elindította ezt a háborút, és ő az, aki megállíthatná ezt a háborút azzal, hogy kivonul az általa megtámadott szuverén független Ukrajnából. Tehát itt van egy háborúpárti, Putyin, meg van a háborús agresszornak a pártja, a Fidesz. Tehát, hogyha valaki támogatja itt a háborút, akkor azok éppen önök, nem annyira kedves fideszes KDNP-s képviselőtársaim, úgyhogy ez az önök szégyene, és nem tudják ezt semmilyen harsogó propagandával elfedni. Látjuk, hogy Magyarország vezetése már eddig is úgy volt békepárti, hogy feltette a kezét, amikor orosz agresszió ért minket. Kiderült ugye nemrégiben, hogy a Magyar Külügyminisztérium teljes informatikai rendszerét orosz agresszió érte, egy kibertámadás érte Magyarországot, és mit tett ekkor a híresen kőkemény, független, szuverén, utcai harcos és így tovább magyar kormány? Feltette a kezét és csendben elsúnyogott. És remélték, hogy nem veszi észre senki, hogy meghekkelték az országot. Úgy látszik, Orbán Balázs taktikája már akkor is működött. De ugyanez volt a helyzet, amikor kiderült, hogy az orosz történelemkönyvekben az 56-os forradalmunk az egy fasiszta csőcselék felkeléseként van megjelenítve. Mit tett ekkor a kőkemény miniszterelnök és a kőkemény külügyminiszter, akik állandóan bekéretnek minden nagykövetet, minden aprócseprő ügyben, mélyen és bátran hallgattak, még véletlenül se akarták kivívni Putyin gazda haragját. Szóval ennyit arról, hogy mennyire szuverén, mennyire patrióta, mennyire nemzeti ez a kormány. Azt figyeljük, amit csinál, nem azt, amit beszél, kedves Orbán úr, úgyhogy azt kell mondanom, hogy szégyenteljes és hiteltelen, amit ebben a témakörben nyújtottak. De az a helyzet, hogy ha már visszatekintünk az elmúlt időszakra, nem csak 56 kapcsán, nem csak az ukrajnai háború kapcsán hiteltelen a politikájuk. Ezzel indult az év, hogy az önök családbarát és gyermekvédő kormánya egy pedofil botrányt próbált eltusolni, de nem sikerült. Aztán kiderült néhány alkalommal, hogy a homofób uszításban jeleskedő kormányuk
maga is olyan emberekkel van tele, akik szerencsére természetes módon megélik, hogyha a saját nemükhöz vonzódnak, csak éppen közben nem kéne, ugye, akkor ezt a súlyos, a magyar társadalom körülbelül 1/10 jelentő közösség elleni támadást, hadjáratot folytatni. Úgyhogy ezt is el kéne dönteni, hogy széna vagy szalma. Én nagyon örülök, hogyha végre átállnak egy elfogadóbb tempóra, de akkor lássuk ennek a nyomát. Aztán hallgathattuk a kanyarban előzést, meg a gazdasági sikereket most is. Ehhez képest bejelentette miniszterelnök úr, saját kezével aláírta a megszorító csomagot. Azt látjuk, hogy a háztartások tényleges fogyasztásában Románia és Bulgária is ellépett már mellettünk, és soha nem volt ilyen magas az államadósság és az adósságszolgálat terhe. Úgyhogy erre pakolták rá ezt az alapvető morális botrányt, az 56-os örökségünket megkérdőjelező Orbán Balázsi és Orbán Viktori mondást. Szerintem számoljanak el vele, mert az a helyzet, hogy ezek után egy hitelességi, legitimációs és erkölcsi válságban vergődnek a következő másfél évben. Köszönöm, hogy meghallgattak. Hallgatva az eddigi felszólásokat, az a szörnyű felismerés kezd bennem megérlelődni, hogy a támogatottság fordítottan arányos az arroganciával. Ungár Péter, az LMP frakcióvezető következik. Köszönöm a szót, tisztelt Országgyűlés, tisztelt miniszterelnök úr! Én a beszámolójával a külpolitikai részekkel kezdeném. A béke missziójáról beszélt, és említette, hogy kiknél volt. Itt ugye az embernek feltűnhet az, hogy az utolsó, akit említette, az jelenleg egy jelölt egy elnöki versenyben, és nem az amerikai kormánynak a hivatalos képviselője. Szerintem megengedik nekem azt az eufemizmust, hogyha azt mondom, hogy a Fidesz egyértelműen ebben a versenyben választott magának lovat. Azt hiszem, ezt lehet mondani, hogy preferálják az egyik jelöltnek a győzelmét a másikkal szemben. Két dolog miatt problémás ez. Az egyik az, hogy nagyon sokszor hallgattuk önöktől azt, hogy nem lehet Magyarország belügyeibe beleszólni azzal, hogy elmondja egy külföldi hatalom, hogy kit preferál, melyik oldalt preferál győztesnek. Úgy látom, önök mégis ezt teszik. Egy szuverén országnak a belügyeibe szólnak be azzal, hogy elmondják, hogy pontosan kinek is kéne nyernie. Ugye ennek a legperverzebb pillanata az volt, amikor a Magyar Köztelevízió a georgiai újraválasztásról közvetített egész nap, ami biztosan nagyon sok mindenkit érdekelt Magyarországon. De a másik probléma ezzel inkább az, hogy önök a magyar-amerikai kapcsolatoknak a javulását teszik föl kockára azzal, hogy az egyik oldalt kiválasztják. Ez azt jelenti, hogy az a kapcsolat, ami a NATO alapját adja számunkra, ami az egyik legfontosabb külpolitikai kapcsolatunk, az minden egyes alkalommal fölkerül a rulettasztalra azért, mert önök azt gondolják, hogy az egyik versenyző jobb, mint a másik. Nálam pontosan jobban tudják, mert önök régebb óta foglalkoznak politikával, hogy az Egyesült Államokat a nagyon erős pártpolitikai versenyzés és a külpolitikai egyetértés jellemzi. Kínában a külpolitikai egyetértés van, amit amúgy Trump elnök úr vezetett be, erre majd visszatérnék egy pillanatra. Ukrajna tekintetében lassan kialakul egy külpolitikai egyetértés, és már a Közel-Kelet tekintetében is külpolitikai egyetértés irányába megyünk. Kína tekintetében, miniszterelnök úr, mi történik akkor, hogyha mégis bejön a lutri, és nyer Trump elnökjelölt úr? Trump elnök úrnak a külpolitikai doktrinájának az alapja az, hogy Kínával szemben fel kell venni a harcot. Ki is mondta, két ember is, akik várományosak külpolitikai pozícióra, hogy a szövetségeseiktől azt fogják elvárni, hogy csatlakozzanak a Kína elleni gazdasági harchoz. Hogyha az ön személyes jó barátja nyer, akkor hogy tudja ezt a gazdasági semlegesség jellegű mantrát megvalósítani? Hatalmas az ellentmondás a között, hogy ön Trump elnök legközelebbi szövetségese lesz, és egyszerre Xi elnök úr legközelebbi szövetségese lesz. Ez a kettő egyszerre nem fér össze. Tovább megyek. A magyar-amerikai kapcsolatok és a gazdasági semlegességben még egy probléma van. A gazdasági semlegesség egy olyan dolog, ami azért a földrajzhoz kapcsolódik. Vagyunk, ahol vagyunk. A külkereskedelmi mérlegünk jelentős része az Európai Uniós tagállamokkal kapcsolatos, az Egyesült Államokkal kapcsolatos. Amikor készültem erre, megnéztem, a keleti külkereskedelmi partnereink nagy része is, akik százalékban a legtöbbet adják, nem Kínát jelentik, hanem azok a kelet-ázsiai államok, akik szintén az Egyesült Államok szövetségesei, mint Dél-Korea vagy Japán. Tehát Magyarországnak jelenlegi külkereskedelmi orientációja egyértelműen azt mutatja, hogy ez a nyugati világgal kapcsolatos.
kapcsolatos. Lehet ezzel ellentétes dolgokat tenni, mindenki bizniszel Kínába, igaza van, Macron elnök úrnél is jártak kínai elnök, de ez nem jelenti azt, hogy az alapvető orientációja Magyarországnak megváltoztatható lenne külkereskedelmileg. Magyarország a szomszédaival azon a kontinensen tud kereskedni, amelyiken él, és ezen túlmenően pedig azokkal az országokkal, amik a világgazdaságnak a centrumát adják. A semlegesség a 20. században, ezt általában jobboldali történészek szokták mondani, azoknak az országoknak lehetőség, amelyiket egy nagy politikai alkú lehetővé tesz. Finnország azért volt semleges, mert ez volt a hidegháborús alkú, Ausztria azért volt semleges, mert ez volt a hidegháborús alkú. Nincs jelenleg olyan semlegesség ma Magyarországnak, ami egy nagyhatalmi alkuból kiváltható lenne. Ezért sem pontosan értem, hogy ez mit jelent. De tovább menve, a semlegesség, amit gazdaságilag mond, mindenki kétségtelenül kereskedik mindenkivel. De ez egy nagyon jó dolog. A kereskedelem egy jó dolog. De mindenki kereskedik mindenkivel, de nem dúcolja ezt alá valami hatalmas ideológiai ilyen talapzattal, ahogy önök teszik. Azt, amit az ön pártársai mondanak, és az önök szellemi hultudvarában van, hogy Oroszország a keresztény Európa utolsó védőszentje, a gonosz, elvókosodott nyugatiakkal szemben, ne nézzenek így, ez a metaállítás nagyon sok helyen az önök táborába, enélkül is lehet bárkival kereskedni. Sőt, Kína, mint kereskedelmi partner, ezt nem várja el, az, hogy Oroszország mit vár el, azt meg én nem pontosan tudom. Tehát visszatérve, jelenleg az európai kontinensen Moszkva a legnagyobb muszlim populációval rendelkező város. A világ egy nagyon bonyolult hely. Oroszország nem a keresztény Európa védőszentje, hanem egy olyan ország, ahol jelenleg a magabiztosságuk hiánya miatt nem lehet tanítani a 20. század alapvető tényeit. Itt említettük, hogy mit kell mondaniuk a tankönyvbe 1956-ról, de azt is mondjuk el, hogy aki tudományos közegben elmondja, hogy a Molotov-Ribbentrop paktum alapozta meg Európa feloszlását, az jelenleg felfüggesztett börtönbüntetést kap. Tehát ez az a helyzet abban az országban, amely kétségtelenül fel fog maradni akkor is, hogyha már véget ér a háború, de amely nem lesz Magyarország ideológiai szövetségese a közeljövőben egészen biztosan. És még egy külpolitikai dolgot fölvetnék önnek. Mindig elmondják, hogy Oroszország itt lesz akkor is, ha vége lesz a háborúnak, és nem lehet ezért végletekig elmérgesíteni a viszonyt, mert mégiscsak közel van. De Ukrajna is itt lesz. Most már ez biztos, akkor is, ha véget ér ez a háború. És miért van az, hogy a szomszédos országot, az az ország, ahol nagyon sok kisebbségi magyar él, önök szerint elidegeníthető, az, hogy abban a kétoldali kapcsolatban mi történik, az tulajdonképpen lényegtelen. Tudom, hogy volt Zelenszky elnöknél, de azért nem úgy tűnik kívülről, mintha a kétoldali kapcsolatokban olyan jelentős javulás lett volna. Ugyanúgy egy ország, ami itt lesz akkor is, ha véget ér és térjen véget ez a háború, és ezzel az országgal is együtt kell élnünk, pláne együtt kell élnünk, ha véget ér a háború, és a legnagyobb katonai szövetségesünk által továbbra is felfegyverzett ország marad. És végezetül a külpolitikában. A nagyon fontos, és hát kevésbé kapott az én politikai otthonom arra felhatalmazást, hogy európai ügyekben nagyon okosakat mondjon, de nagyon is fontos az, hogy mi történik az Európai Unióban. De ne tegyünk úgy, minthogyha ön minden alkalommal jólóra tett volna az Európai Unióba. Tehát mindig úgy tesz miniszterelnök úr, mintha a korábbi összes jóslata bejött volna. Ursula von der Leyenről azt mondta, hogy egy nagyon jó döntés, hogy annó megszavazta. Juncker bizottsági elnök úrról azt mondta, hogy egy nagyon jó döntés volt, hogy megszavazta. Mind a kettőbe csalódott. A fideszesek is megszavazták a Junckert, még Deutsch Tamásnak, ha el tudom küldeni, hogyha érdekli Balra képviselő úr, van Junckert éltető felszólalása még a parlamenti ciklus elejére. Tehát ezek az emberek általában nem váltották be azokat a reményeket, amiket miniszterelnök úr hozzájuk fűz. Fölmerül, hogy a jelenlegi nemzetközi szövetségesei se fogják beváltani ezeket a reményeket, és hogyha sorozatosan csalódik ezekbe a reményekbe, amiket magával szemben föltámaszt, az embernek fölmerül az a kérdés, hogy talán véget kell, hogy érjen a reménykedés ideje. Köszönöm szépen. Most az MSZP képviselőjeként Komjáti Imre képviselő úr kap szót, parancsoljon. Készülj fel egy új zenei élményre, ami minden hangulatodhoz igazodik.
Akár pörögni szeretnél a következő partin, akár csak ellazulni egy hosszú nap után, a Luxomux mindezt megadja neked. Képzeld el, ahogy a kedvenc zenéidre lazítasz, motiváló dallamokkal indul a reggeled, vagy a jóga óráid alatt tökéletes harmóniába kerülsz. Ez mind lehetséges a Luxomux csatornával. Eleged van az egyhangú zenei listákból? Talán pont egy jó playlist hiányzik az életedből, ami minden pillanatban tökéletesen passzolna? Ne hagyd, hogy a zeneválasztás rontsa el a pillanatot. Gondolj bele, mennyivel szebb lehetne minden alkalom, ha a tökéletes zenét hallgatnád. A Luxomux YouTube csatorna minden alkalomhoz nyújt egyedi zenei válogatásokat. Legyen szó bulizásról, relaxációról vagy jogáról. Változatos zenei élmény minden egyes nap, bármilyen hangulatban is legyél. Iratkozz fel a Luxomux YouTube csatornára most, és élvezd az összes zenei válogatást, ami tökéletessé teszi a napodat. Luxomux, ne maradj le az indulásról. Kattints a feliratkozáshoz! Elnök úr, tisztelt miniszterelnök úr, nagy érdeklődéssel hallgattam a beszédét. A tusványosi beszéde jutott eszembe róla, amikor a Matrixról beszélt, hogy ki milyen bogyót vesz be. Én azt tapasztaltam, és azt vettem ki a beszédéből, hogy ön sajnos azt a bogyót vette be, amivel beleragadt abba a Matrixba, amit Rogán Antal és propagandagépezete épített. Abban a Matrixban, amiben ön és önök élnek, az érvényesül, amit ön egyszer mondott, hogy ne azt figyeljék, amit mondok, hanem amit teszek. Abban a Matrixban önök azt mondták, amikor Novák Katalint és Varga Juditot menesztették, hogy a Fideszben mindennek van következménye. Ehhez képest Orbán Balázs még mindig ott van ön mellett. Ezért az a kérdésem, hogy csak nőkre érvényes egyébként ez a következetesség, vagy esetleg férfiakat is érint ez önöknél. Abban a Matrixban ön azt mondja, hogy Magyarország szuverén Oroszországtól, miközben azt látjuk, hogy szuvenír Oroszországnak. Abban a Matrixban ön azt mondja, hogy fontos a gyerekvédelem. Ehhez képest a mi Matrixunkban, vagy a mi valóságunkban azt látjuk, hogy Pintér Sándor kirúgja a gyermekjogi képviselők 1/3. És a mai napig nem kaptam választ sem tőle, sem Rétvári Bencétől, hogy miért tették ezt. Az önök Matrixában azt mondják, hogy családbarát kormány. Egyetlen lépést sem tettek mai napig a menstruációs szegénység eltörlése érdekében. Az önök Matrixában nagyon fontosak a magyar munkavállalók. Ehhez képest 2010 előtt volt 1047 munkaügyi és munkavédelmi képviselő. Az önök válaszából Fónagy János, nagy tiszteletem, azt válaszolta, hogy jelen pillanatban 300 munkavédelmi és munkaügyi ellenőr van. Miközben, ahogy ön említette, a foglalkoztatás az egekben van. A foglalkoztatás egekben van, de abban a Matrixban, amiben mi élünk, abban a valóságban, amiben mi élünk, mi azt is látjuk, hogy közben fiatalok tömege jön ki úgy az iskolából, hogy funkcionális analfabéták és munkanélküliként kezdik az életüket. Nézze meg, miniszterelnök úr, a Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat regiszterét, hogy hány százalék fiatal van abban, hány olyan fiatal van, akit munkába lehetne állítani, de azért nem tudjuk, mert az oktatás olyan helyzetben van, amilyen. Az önök Matrixában azt mondják, hogy rendkívül fontos az oktatás is, digitális jólét programot indítanak. Az én gyerekeim szerencsések voltak, Edelényben, ahol mi élünk, ott van egy görög katolikus iskola. Egy fantasztikus ember az igazgató, jó barátom, annak ellenére, hogy KDNP-s. Ott 3D-s nyomtatást tanítanak, ott robotizációt tanítanak, ott Samsung Smart School-t használnak és Lego Education-t használnak. 1 kilométerrel arrébb, miniszterelnök úr, menjen el és nézze meg az állami iskolát, milyen állapotban van. Minden iskolában az kellene, mint az edelényi katolikus iskolában, a Szent Miklós iskolában. Nem vezették be országos szinten ezt a programot, ott vezették be, ahol erre volt forrás. Pedig, ha nem akarunk összeszerelő üzemek országa lenni, akkor ez alapvető lenne, hogy ne sori dolgozókat termeljen ki az oktatás, hanem a jövő mérnökeit.
És hát szükség is lesz a jövő mérnökeire. Ön említette, hogy formálódik egy új világgazdaság. Igen, ebben nekünk hol lesz a helyünk, hol lesz a szerepünk. Egyébként én ezt a formálódó világgazdaságot Nancy Fraser után úgy nevezem, hogy kannibál kapitalizmus. Azt látjuk, hogy a kapitalizmus éppen felzabálja önmagát, és önök ebben partnerek. Tudják, hogy ez mit jelent egész pontosan? Tudja a miniszterelnök úr, mit jelent? Azt, hogy miközben a cégeknek szüksége van egészséges, jó állapotú munkavállalókra és fogyasztókra, azáltal, hogy önök a társadalmi reprodukcióra szükséges pénzt az egészségügyből, az oktatásból kiveszik és odaadják a multinacionális cégeknek, ezzel pont azt eredményezik, hogy egyébként ezeknek a cégeknek nem lesz jó minőségű, jó állapotú munkavállaló, mert ilyen egészségügy mellett nem ez lesz, ilyen oktatás mellett nem ez lesz. Pedig hatalmas kihívások előtt állunk. Csak egyet mondjak, a mesterséges intelligencia az rárúgta az ajtót. Nem csak Magyarországra, az egész világra. De erre nem vagyunk felkészülve. Fel vagyunk-e arra készülve, és vannak-e tervek azzal kapcsolatban, hogy mit fogunk kezdeni azzal a helyzettel, hogy a emberek tömegeitől veszi el a munkát a mesterséges intelligencia. Miniszterelnök úr ön azt mondta, hogy folytassuk le a szakpolitikai vitákat. Állok elébe. Én elmentem nyáron az MCC-re, és ott a Nemzeti Fejlesztési Ügynökség vezérigazgatójával vitáztam pontosan arról, hogy összeszerelő üzeme Magyarország vagy nem. További viták elé is állunk, de akkor vitatkozzunk komolyan. Ne az önök mátrixában, a mi valóságunkban. Vitatkozzunk arról, hogy lehet-e adómentessé tenni a minimálbért. Vitatkozzunk arról, hogy lehet-e stratégiai partneri szerződést kötni a magyar dolgozókkal, a szakszervezetekkel, hogy meg lehet-e azt tenni, hogy az a cég, amelyik súlyosan megsérti a munkaügyi és munkavédelmi előírásokat, az 2 évre lehessen eltiltani minden magyarországi és Európai Uniós támogatástól. Végre valahára, miniszterelnök úr, álljanak már a magyar dolgozók élére, mellé, azok mellé, az emberek mellé, akik ezt az országot a hátukon viszik és működtetik. Önök odaadják a pénzt azoknak a cégeknek, például a Gödi Samsungnak, akik egyébként, én nem is értem, hogy ennek mi volt a haszna, és fel is tettem vezérigazgató úrnak is ezt a kérdést, hogy van az, hogy több állami támogatást kapnak, mint amit egyébként bérben kifizetnek, mint ami a bértömegük. Gyakorlatilag önök kifizetik a multicégeknek az ott dolgozók munkabérét. Folytassuk le a szakpolitikai vitát a munkáshitelről. Én mindig örülök neki egyébként, hogyha pénzhez juttatjuk az embereket, de annak nem, hogyha mondjuk a bankokat juttatjuk adós rabszolgákhoz. Kössük össze a munkáshitelt azzal, hogy indítsanak egy bérlakásprogramot, kapjanak a fiatalok bérlakás lehetőséget, kapják meg a munkáshitelt, és állítsák vissza a lakáskasszát. És akkor lesz takarékoskodás, lesz lakás, lakhatás, és még a munkáshitelt is arra tudják használni, ami valóban hasznos. De ha csak önmagában hitelt kapnak, az nem lesz másra jó, csak a bankoknak. És végezetül ön beszélt a békéről és a békepártiságról. Mi, szocialisták, mindig a béke oldalán álltunk, és azon is állunk. Kezdje, miniszterelnök úr, a béketeremtést azzal, hogy társadalmi békét teremt. Társadalmi béke akkor lesz, ha lesz társadalmi igazságosság. Folytassuk le ezeket a vitákat is. Köszönöm, hogy meghallgattak. Torockai Lászlónak adom meg a szót, parancsoljon képviselő úr. Köszönöm a szót, elnök úr. De az a helyzet, hogy itt az ellenzéki felszólalók, frakcióvezetők felszólalására is lehetne reagálni. Mondjuk Ungár Péter például elmondta, hogy Oroszországban felfüggesztett börtönt lehet kapni, hogyha valaki történelmi tényeket esetleg meg akar jobban vizsgálni. A nyugati világban letöltendő börtönt lehet kapni egy kommentért a Facebookon, hogyha mondjuk a bevándorlás vagy az LMBTQ kérdésről az ember elmélkedni szeretne. Na de én tényleg nem az ellenzéki frakcióvezető társaim felszólásaira szeretnék reagálni, hanem miniszterelnök úréra, hiszen mégiscsak a Fidesz-KDNP vezeti Magyarországot 14 éve, és juttatta el oda Magyarországot, hogy ilyen katasztrofális gazdasági és népesedési mutatóink vannak, mint amilyenek.
és miniszterelnök úr itt 3 nagy témát sorolt fel, 3 nagy téma köré sűrítette a mondani valóját. Szerintem jobban tette volna a miniszterelnök úr, hogyha más témákat választ, ugyanis ezeket én nem tenném a kormány helyett, vagy a kormány nevében, mondjuk a miniszterelnök lennék a kirakatban. Ugye kezdjük akkor az árvízzel, a víz kérdésével. Ez annál is jobb, mert éppen ezzel kapcsolatban lesz ma egy felszólalásom, és hoztam egy nyilatkozatot egy vízügyi szakembertől, még mielőtt miniszterelnök úr azt mondaná, mint korábban egy külpolitikai vitánk során, hogy mi ne szóljunk bele ilyen kérdésekbe, mert nem értünk hozzá. Bezzeg önök, bezzeg a kormány, a Fidesz mennyire ért ezekhez a kérdésekhez, az 14 éve tapasztalja mindenki Magyarországon, és látja ezeket a mutatókat, ezeket a számokat. Akkor majd nézzük, hogy mit mondanak a vízügyi szakemberek. Tehát akkor kezdjük az árvízzel. Emellett ugye még a gazdaságról és a migrációról beszélt miniszterelnök úr. Mind a 3 témával kapcsolatban nagyon komoly mondanivaló van, és nagyon komoly kritikákat tudunk megfogalmazni. És akkor nézzük a konkrétumokat. Akkor kezdjük a vízzel. Ugye ön az árvízi védekezésről beszélt, és ennek kapcsán először is szeretnénk megköszönni mindenkinek, aki részt vett az árvízi védekezésben, legyen az ellenzéki, legyen az kormánypárti, legyen az civil, legyen az hivatásos. Amikor veszélyben a haza, akkor össze kell fogni. De ha már az árvízről beszélünk, akkor azt is el kellett volna mondani a miniszterelnök úrnak, hogy 17 köbkilométernyi vizet megint kiengedünk az országból, miközben ebben az évben arról szóltak az elmúlt hónapok, arról szólt az egész év, hogy elképesztő történelmi kitekintésben is egészen elképesztő asszály sújtja Magyarországot, és óriási bajban van nem csak a vidék, nem csak a mezőgazdaság, hanem azon keresztül az egész magyar társadalom. Erről nagyon kevés szó esik, annak ellenére, hogy a Mi Hazánk mozgalom évek óta kongatja a vészharangot. És ugye ezzel kapcsolatban mi rögtön, még akkor, amikor az árvíz itt volt, vagy az árvízi helyzet itt volt, az árhullám itt volt, akkor fölhívtuk arra a figyelmet, hogy talán most van itt az ideje annak, hogy elkezdjen végre a kormány dolgozni. Végre most kell társadalmi nyomást gyakorolni a kormányra, hogyha a Mi Hazánk mozgalom nyomása e tekintetben nem volt elégséges. Eddig azt láttuk, hogy a következőt tudtuk elérni. Egyrészt a többi ellenzéki párt is fölébredt, és az elmúlt napokban elkezdték ismételgetni, amit a Mi Hazánk évek óta mond, de ennek egyrészt nagyon örülünk. Másrészt pedig a kormány rám küldte egy válaszvideóban Font Sándort, itt van esetleg, akkor Font Sándornak most itt tudok válaszolni arra a videójára, amelyben elmondta azt, hogy ha megnyitnák a zsilipeket, és ugye a kiszáradt földekre, csatornára lehetne a vizet kivezetni, akár gravitációs módszerrel, azt nem lehet megtenni, mert ugye ilyenkor beakadhat a faág a zsilipekbe. No, én nagyon szeretném, hogyha ennél azért sokkal komolyabb, szakmai jellegű vitákat akár itt a parlamentben lehetne hallani, vagy akár a kormány végre elkezdene dolgozni, és hogyha nekünk nem hiszi el a kormány azt, hogy azért ennél komolyabb szinten is lehet megoldásokat keresni, akkor ugye idézem a nyilatkozatát annak a vízügyi szakembernek, aki 30 éve foglalkozik ezzel. Azt mondja, 30 éve dolgozom ebben a szakmában, azóta minden vízügyi fórumon arról folyik a szó, hogy a vizet meg kellene tartani. Ilyen célra, vízmegtartásra az állam évtizedek óta nem fordított pénzt, csak a duma megy. Tehát nagyon jó lenne, hogyha végre fordítana az állam megfelelő pénzt, megfelelő figyelmet erre a kardinális kérdésre, ettől függ Magyarország jövője. Aztán nézzük a gazdaságot. Ugye a gazdaság kapcsán miniszterelnök úr most már hetek óta arról beszél, hogy gazdasági semlegességre van szükség, és alapvetően az a helyzetértékelés, hogy a világ megváltozott, és egy nyugati és egy keleti nagy tömb között kell egyensúlyozni, ez helyes, de az arra vonatkozó megoldási javaslatok és a kormány tevékenysége az viszont teljesen ellentétes. Ugyanis nem lehet gazdaságpolitikai semlegességről beszélni akkor, amikor Izraellel kapcsolatban a kormány magatartása egészen példátlan. Minden nemzetközi fórumon, az ENSZ valamennyi szavazásánál most már Magyarország egyedül maradt. Jó tudom, Nauru, Papua Új Guinea és esetleg Csehország még szavazott Magyarországgal együtt, de az egész világgal szemben áll Magyarország, és olyan potenciális térségeket, hatalmas lehetőséget, piac lehetőséget elveszített, mint például az öbölmenti dúsgazdag, a világon egyedülállóan fejlődő országok. Ez rendkívül kockázatos, amit miniszterelnök úr és a kormánya tesz ezzel kapcsolatban. Oda jutottunk, hogy izraeli fedőszervek, Mossad fedőszerveken keresztül, Budapesten keresztül hajtanak végre olyan elképesztő merényleteket, tulajdonképpen állami terrorcselekményeket, ami Libanonban történt. Ezzel kapcsolatban várom miniszterelnök úr véleményét, hogy ez hogyan történt
született meg Magyarországon, mit csinál a kormány, mit csinálnak a nemzetbiztonságunkért felelős szervek, és ebben egyébként tekintetben nagy koalíció van, a Mi Hazánkon kívül senki ezeket a kemény kérdéseket nem fogja a miniszterelnök úrnak föltenni. És ha már a gazdaságról beszéltünk, nem csak globálisan ellentétes az, amit a kormány mond, és amit valójában cselekszik a világ gazdasági helyzetben, hanem amit Magyarországon tesz, az is ellentétes ezzel. Ugye nézzük meg az egyik legfontosabb mutatót, amiről nem nagyon szokott szó esni itt a parlamentben, pedig a legfontosabb. Bármilyen katasztrofális volt az infláció az elmúlt években, bármilyen katasztrofális a gazdasági helyzet, a legfontosabb dolog, amiről nem fognak tudni a magyarok lemondani, még az önök katasztrofális gazdaságpolitikája idején sem, az pedig az élelmiszer, a bevásárlás, mert enni mindig kell. Mi megnéztük azokat a számokat, amelyek erre vonatkoznak, hogy egy évben a magyar lakosság, nagyjából 9,5 millió ember, hány forintot költ el. Mondom ezeket az adatokat, ez az Euromonitor adata, ennél a KSH és a Magyar Kutatók adatai jóval magasabbak, ez konkrétan több mint 5000 milliárd forint, amit a teljes magyar lakosság egy évben élelmiszerre költ. Ennek 90%-a, tehát az elköltött pénz 90%-a konkrétan 4554 milliárd forint az, ami nem marad az adott térségben, hanem elmegy, ugye a kereskedelmen keresztül jelentős részben, zömében globális nagyvállalatokhoz. Ez egy katasztrofális mutató, elsősorban ezen kellene változtatni, ez éves szinten, ha a KSH adatokat nézem, akkor ez magasabb szám, ez nagyjából 4-6 billió, tehát 4000-6000 milliárd forint, 4-6 billió forint, amiről beszélünk, ami elmegy az adott térségből, ami maradhatna ott, hogyha normálisan meg tudna azt a kormány teremteni, hogy eljusson a magyar termelőtől közvetlenül a magyar vásárlóhoz a termék, hogyha például olyanokat csinálna, nyilván a kormánynak könnyebb lenne, mint egy kicsi ellenzéki pártnak, amit mit csinálunk most, hogy hazai vásárok néven elindítunk ilyen vásárokat, akár szemben a nagy globális hipermarketekben, ahol még a megmaradt gazda, még megmaradt termelő el tudja közvetlenül adni a portékáját, egészségesebb élelmiszert a magyar vásárlónak. Ezeket az arányokat kellene megfordítani a miniszterelnök úrnak és a kormánynak, hogyha őszintén gondolja, hogy a magyar gazdaságot szeretné talpra állítani. Köszönöm. Most a KDNP frakcióvezetőjének, Simicskó Istvának adom meg a szót. Képviselő úr, parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés. Hadd kezdjem azzal, hogy megköszönjem miniszterelnöknek a tájékoztatóját, hiszen fontos dolog, hogy így az őszi ülésszak elején hazánkat érintő kulcsfontosságú kérdésekről tájékoztatást kapjunk. Engedjék meg, hogy a Kereszténydemokrata Néppárt frakció nevében is megköszönjem az árvízi védekezőknek, az árvíz elleni védekezőknek a munkáját, hősies helytállásukat mind a vízügyeseknek, mind a tűzoltóknak, a katonáknak és az önkénteseknek is. Mindenki, aki részt vett és akár csak egy homokzsákkal hozzájárult a töltések megerősítéséhez. Úgy érzem, hogy megérdemli a köszönetet és hálásak vagyunk ezért, és valóban a nemzet képes volt ebben a helyzetben összefogni. És talán a legfontosabb, hogy a kormány időben észlelte a veszélyt és a bajt, és időben megtette a szükséges intézkedéseket, hiszen tudjuk, egy természeti katasztrófánál, egy árvíznél is nagyon fontos, hogy a megfelelő időpillanatban meghozzuk a szükséges döntéseket, és ez megtörtént. Ráadásul szervezetten történt meg a döntések meghozatala, és valóban Magyarország megmutatta, hogy képes egy ilyen nagy árvízzel szemben is összefogni és hatékonyan védekezni. Úgyhogy köszönet mindenkinek érte. Csak emlékeztetnék, kicsit áttekintettem az árvizeket, amelyek Magyarország esetében mérhetőek voltak, és írások szólnak róla, hiszen az elmúlt időszakban, 1838-ban emlékszünk mindannyian a jelzésekre Budapest különböző templomain és házépületein, amikor rekordárvíz volt, és bizony jeges árvíznek 153 halálos áldozata volt, több mint 2000 ház dőlt össze csak a pesti oldalon, és a Duna mentén mintegy 50 000 ember vált hajléktalanná. Nyilván a 2013-as árvíz rekordmagasságú árvíz volt, hiszen 891 cm-rel tetőzött a Duna Budapestnél. Már akkor is a kormány és a szükséges intézkedéseket meghozó állami szervek a helyzet magaslatán voltak, tehát hála Istennek akkor sem és most sem történt életben kár, tehát nem történt haláleset az árvíznek köszönhetően. Ez önmagában óriási siker, és azzal, hogy megfelelően és szervezetten védekezett az ország, ezzel minimalizálni lehetett az anyagi károkat is. Tisztelt képviselőtársaim, a miniszterelnök úr beszélt a Gondos óra programról.
Ezt mi kiemelkedően fontosnak tartjuk és sikeresnek látjuk, hiszen egy kormányt sokféleképpen lehet minősíteni, de amikor azt mondják rá, hogy emberközpontú politikát folytat, tehát az idős embertársainkra, polgártársainkra is odafigyel, akkor ez egy kiemelkedő jelentőséggel bíró program. Nagyon-nagyon sok idős emberrel találkoztam, aki örömmel viseli ezt, és valóban megnyugvást jelent adott esetben a magányos idős embereknek is, hogy azonnal segítséget tudnak kapni a Gondosóra program keretei között. Tehát ezt mi támogatjuk messze menők a jövőben is. A gazdasági növekedéssel kapcsolatosan miniszter úr elmondottakkal mélyen egyetértünk, nyilván mindennek az alapját ez adja meg, ha nincs gazdasági növekedés, nem jut akkor a forrás a különböző ágazatokra, tehát a gazdasági növekedésnek a beindítása és ez a 3 és 6% közötti cél, ez nagyon fontos lenne, hogy sikerüljön elérni. Ebben azt hiszem mindannyian érdekeltek vagyunk, hiszen valamennyi ágazat ekkor tud bővülni és növekedni és fejlődni. Ugyanakkor szintén szólt a miniszterelnök úr a családtámogatások bővítéséről. Ugye a KDNP a családok pártja, mindig is azon dolgoztunk, hogy a családokat támogassuk. A kormányzati szerepkörben örömmel látjuk, hogy a magyar kormány ezt minden évben előveszi, és újabb lehetőséget kíván nyújtani a családok számára, hogy az életminőségük, a boldogulásuk kiteljesedett legyen, és minél több lehetőséghez jussanak hozzá a családok. Ezt továbbra is bátorítjuk ezen az úton a kormányt, örömmel fogjuk támogatni a törvénymódosításokat is, amelyek erre irányulnak majd. A keleti nyitás külpolitikája és külgazdasági folyamatait is láttuk az elmúlt években, szerintem komoly eredmények vannak emögött is. Nyilván, ha valaki egyébként ezzel vitatkozik, akkor nem ismeri a Föld térképét. Ha megnézi a Föld országának a térképét, csak ránéz az atlaszra, akkor mondjuk egy több mint 17 millió négyzetkilométeri területtel bíró Oroszországot megkerülni szinte lehetetlen, vagy akár egy 9,5 millió négyzetkilométeri területtel bíró Kínát is nagyon nehéz megkerülni, tehát szerintem kereskedni a kölcsönös gazdasági előnyök mentén mindenkivel kell. Messze menőkig támogatjuk a frakciónk részéről, hogy ezt a politikát folytassa a kormány. Amit végezetül szeretnék még mondani, az a migráció kérdésköre, és nyilván a háborút is említette, az orosz-ukrán háborút is említette a miniszterelnök úr. Szerintem a migráció kérdéskörében egyértelmű és világos a magyar kormány álláspontja, a KDNP frakciónak az álláspontja is mindig is ez volt. 9 éve, több mint 9 éve érzékeltük 2015-ben azt a hatalmas migrációs áradatot, amikor több mint 400 000 illegális migráns hatolt át, gyalogolt végig Magyarországon. Ebből mi megtanultuk, hogy ebből nagy baj lesz, ezért megépítettük a határkerítést, mai napig védi a déli határainkat, és szerintem példát mutattunk Európa számos országának a migrációs kérdéskörben. Tehát meg kell állítani a migrációt, ebben is következetesen kiállunk és támogatjuk a kormányt. A függetlenségünk, szuverenitásunk védelme érdekében említésre került különböző gazdasági, befolyásolási, akaratrákényszerítési, külföldi beavatkozási kísérletekkel szemben pedig határozottan föl kell lépni. Ezeket a támadásokat, amennyiben lehetőségünk van, minél gyorsabban le kell leplezni, és a nyilvánosság felé kell fordulni, és megtenni a szükséges biztonsági intézkedéseket természetesen. Háborús békekötés körében nincsen változás az álláspontunkban, egyértelműen kezdetektől fogva a tűzszünetet, illetve a béketárgyalások megkezdését forszíroztuk, és támogatjuk a kormányt ebben a törekvésében is. Én bízom benne, hogy Brüsszelben, bár az elmúlt időszak erre nem jogosított föl minket nagyon, hogy a bölcsesség és a józanság lesz úrrá, hiszen egy ilyen válságokkal teli, kihívásokkal teli, sőt háborúkkal teli világban óriási bölcsességre lenne szükség, főleg az Európai Unió irányító politikusait illetően. Nem látjuk ezt a bölcsességet. Hogy ez mennyire tudatos, azt is látjuk. Igen, Európa térképe megváltozik, identitásában is megváltozik, vallásában is és kultúrájában is, aminek nyilván nagyon komoly következménye lesznek. Biztonsági értelemben látjuk azt, hogy milyen módon nőnek az Európai Unió nyugati tagországaiban a bűncselekmények száma, az erőszakos bűncselekmények száma, utalt erre a miniszterelnök úr is a késes támadásokra vonatkozóan. Én azt látom, hogy a Magyarország az egyik legbiztonságosabb ország nem csak Európában, hanem a világon. Nem értek egyet azzal, hogy lehet, hogy vannak kiragadható esetek, a Lukács képviselőről beszélt, de szerintem a magyar rendőrség kiváló munkát végez, úgyhogy bízunk benne, hogy a közrend és a közbiztonság fenntartása a jövőben is kulcsfontosságú lesz, hiszen a béke és a közbiztonság fenntartása kell ahhoz, hogy a gazdasági növekedés legyen, kell ahhoz, hogy az emberek biztonságban érezhessék magukat. Úgyhogy köszönjük szépen még egyszer miniszterelnök úrnak a tájékoztatását, jó munkát kívánok mindenkinek! Most Gyurcsány Ferenc következik. Akik ismerik az
emberiség történelmileg talán legdrámaibb árulásának, Karioti Júdás árulásának történetét, azok pontosan tudják, hogy minden árulásnak hosszú története van. Orbán Viktor kormányfő és kormányának árulásának is hosszú története van. Dacára annak, hogy annak nyílt megvallása az elmúlt napok terméke. Hogyha keresni kellene a pillanatot, amikor az árulás minden bizonnyal megkezdődött, akkor vissza kell mennünk vagy másfél évtizedet arra a 2009. novemberi találkozóra, amikor Magyarország azt megelőzően talán leginkább orosz ellenes politikusa, az akkori ellenzék akkori vezetője, Orbán Viktor Szentpéterváron 15 percre négy szem közt találkozhatott Putyinnal. 15 perc elég volt ahhoz, hogy a leginkább orosz ellenes magyar politikus úgy érkezett vissza az országba, mint az egyik leginkább orosz párti politikus. Vannak, akik hisznek a csodákban, én be kell valljam, a földi csodákban meglehetősen kevésbé hiszek. Azt gondolom, hogy az elmúlt másfél évtizedben kifejlődött, önmagát teljességében megmutató árulásnak az a 15 perc volt a kezdete, amikor kiderült, hogy egy nagy hatalom vezetője valamivel, nyilván sok a találgatás, markában tartja a magyar kormányfőt, aki emiatt eladta önmaga becsületét, végül eladta hazája becsületét, és eladta hazája függetlenségét és önállóságát. Magyarországnak ma áruló kormánya és áruló miniszterelnöke van. Nagyon világos, hogy... Képviselő úr, figyeljen egy pillanatra rám. Ne gondolja azt, hogy mindent megengedhet magának ebben a házban. Rendre utasítom. Magyarország kormányát és Magyarország miniszterelnökét önnek nincsen joga lehazározni. Világosan beszéltem? Világosan beszéltem? Ön itt minden zagyvaságot összeordhat. Kertet, kaput, amit akar. De bizonyos határokon meg kell, hogy álljon. Mert most nem ön van a miniszterelnöki székben, nem engedett meg magának mindent, mint 2006. októberében. Világosan beszéltem? És ha ezt nem képes tiszteletben tartani, el fogom öntől venni a szót. Parancsoljon, folytassa. Házelnök a legrosszabb pártitkárként viselkedik, a bajba került kormányfő egyébként. Volt miniszterelnök úr. Üljön le. Üljön le. Üljön le. Üljön le. Egy pohár vizet hozzon valaki a képviselő úrnak, ön meg üljön le, legyen szes. Befejezte. Befejezte. Téved, befejezte. A későbbiekben még ez is folytatódik, ez a duellum, de most megvontam öntől a szót. Megvontam öntől a szót. Kérem, üljön le, és higgadjon le. Higgadjon le. Higgadjon. Higgadjon le. Higgadjon le. Higgadjon le. Egy pohár vizet hagyjon a képviselő úrnak valaki, mert szemlátomást nem bír másképp meg. No, sajnálatos módon úgy látom, hogy a legutóbbi választás nagyon megviselte néhány képviselőnek az idegrendszerét, úgyhogy most kénytelenek vagyunk ettől a kis közjátéktól eltekinteni és tovább folytatni a napirendeltő hozzászólások sorát. A válaszadások sorában utolsóként Kocsis Máté frakcióvezetőnek úr, adom meg a szót. Parancsoljon! Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr! Csalódott vagyok, mert vártam egy tartalmasabb hozzászólást frakcióvezető úrtól. Az a helyzet, hogy eltelt a nyarunk azzal, hogy hallgattunk egy nácisztikus hazudozót. Most bejöttünk ide, hallgatunk egy másikat. Mikor lesz ennek vége, képviselőtársak? Mikor lesz annak vége, hogy önök rájönnek arra, hogy az a politika, amit csinálnak, az finoman szólva sem támogatott a magyar állampolgárok részéről? Mikor lesz az, amikor
mondjuk éppen Gyurcsány Ferenc, vagy a Szocialista Párt, vagy az régi baloldal, új baloldali szövetségesei, most mindegy, hogy ezek lila kommunisták, vagy zöld kommunisták, vagy kék kommunisták, vagy piros kommunisták, nem oktatnak bennünket ki 56-ból. Orbán Balázs lehet, hogy olyat mondott, amit nem lehet mondani, de korrigálta a szavait. De még ez sem oka arra önöknek, hogy akik értében, holtában gyalázták Wittner Máriát, akik gyalázták az 56-osokat, akik gyalázták az 56-os szervezeteket, akik soha semmiben nem segítették az ő munkájukat, egyáltalán szólásra emelkedjenek ebben a házban. Az önök szellemi elődei éppen azért, aki most kiment a teremből, sőt még családtagjai is voltak azok, akik embereket kínoztak halálra, akik embereket ítéltek halálra, és akik a tömegbe lövettek. Tehát messze menőkig visszautasítjuk a túloldalnak bármely tagjától, bármely baloldali politikustól, hogy 56 kérdésében bennünket bármilyen vonatkozásban felkérdezzen. Azt is világosan kell látni, képviselőtársaim, Tordai úr, bár nem tudjuk, hogy milyen párt minőségében szólalt itt föl, de meghallgattuk türelmesen, ugyanerre kérném én is. A sajátjából már kilépett. Azt tetszett mondani, hogy nemzeti egység alakult ki 56 megítélésében. Hát ön elfelejtett ott lenni azon a 2006-os rendezvényen, ami ott voltunk. Amikor az 50. évfordulón az az ember, akivel maga szövetségben van, ránk lövetett. Nem éles lőszerrel, ránk lövetett. Ez a nemzeti egység, képviselő úr. Vagy az a nemzeti egység, hogy ugyanaz az ember, aki most kivonult, nem tudom, hogy egyébként miattunk ennyire durcás, vagy valami más miatt, de aki most kivonult, az az ember 56 szellemi örököse. Önök vele léptek szövetségre. Együtt indultak a választásra. Még az is lehet, hogy együtt fognak. Önöknek mindenesetre muszáj lenne valami gazdatestet találni. Szóval csak azt szeretném önöknek mondani, hogy 56 kérdésében nagyon óvatosak legyenek. Nagyon óvatosak legyenek, mert minden idézetük, minden döntésük rendelkezésünkre áll ahhoz, hogy szembefordítsuk önökkel. Önök 56 ügyében ezzel az emberrel az oldalukon egy szót se szóljanak. És azt szeretném önöktől kérni, hogy Orbán Balázsnak a korrigált szavait vitassák meg vele. Ne gondolják azt, hogy Orbán Balázs nem képes önökkel, zárójelben megjegyzem, szellemi fölényből egy jó 56-os vitát megvívni, és úgy van, ahogy a mi politikai közösségünkben mindenki vallja, hogy nekünk Magyarország az első. Így van ezzel Orbán Balázs, és ne próbálják azt a látszatot kelteni, mondd, hogyha ez nem lenne. Azt szeretném önöknek mondani, hogy az árvízről azért még érdemes néhány szót mondani. Tehát mégiscsak ismerjük már azt a baloldali reflexet, hogy jön valami természeti csapás. Érdekes módon egyébként éppen pénteken lesz a 14. évfordulója a Kolontár-Devecseri vörösiszap katasztrófának. Tehát ennek a jelenlegi kormánynak számtalan olyan csapást és megpróbáltatást kellett elhárítania, amelyben végén, persze a részleteken lehet vitatkozni, de a végén a nagy bajt sikerült elkerülni. Nem csak árvizek, nem csak vörösiszap, hanem migráció, háború és egyéb kérdésekben is. Megfigyeltük, már féltudományos alapon, hogy önök mindig valamiért azon drukkolnak, vagy most éppen egy új messiásuk is, hogy ne sikerüljön. Nincs elég ember, nincs elég homokzsák, nincs elég ez, nincs elég az. Ezt hallgattuk egész nyáron. De azt könnyen beláthatjuk ma már, hogy lement az árvíz, hogyha nem lett volna ez, nem lett volna az, nem lett volna elég ember, akkor nem lett volna sikeres a védekezés sem. Hát a védekezés csak úgy lehetett sikeres, hogy minden rendelkezésre állt. És innen is köszönettel tartozunk a civil segítőknek, akik a hatóságok és a szakemberek munkáját segítették. Magyarország helytált ebben az árvízi védekezésben, ezért köszönet igenis innen a parlamentből a kormánynak is, és köszönet mindenkinek, aki ebben részt vett. Azt is szeretném önöknek világossá tenni, hogy a gazdasági semlegesség kérdésében is talán az lenne a jobb, hogyha, hát igen, nehéz kimondani, de ha csöndben maradnának. Hát főleg az óbaloldali képviselők. Tehát mégiscsak önök voltak azok, akik 190 nyereséges állami vállalatot értékesítettek. Most, hogy a kormány darabonként nagy nehezen, nagy kiadások árán vásárolgatja vissza, hogy az országot a lehető legtöbb szektorban a saját talpára állítsa, az mégiscsak onnan ered az a probléma, hogy önök eltetszettek adni.
Az a helyzet, eltetszettek adni a nyereséges állami vállalatokat. És hogyha a világ kitekintését nem értik meg a miniszterelnök szavainak, akkor csak azt az egyszerű összefüggést szeretném önöknek idehozni, hogy az Egyesült Államok Kína a legnagyobb kereskedelmi partnere, és Kína az Egyesült Államok legnagyobb kereskedelmi partnere. Nem olyan bonyolult ez, ha Magyarország a saját kis méreteivel szeretne ebben a világban boldogulni, az a legjobb, hogyha semleges. És azt szeretném mondani Ungár képviselő úrnak, aki aggódott az amerikai elnökválasztás beavatkozási kísérletei miatt, hogy talán azért az a közel 400 milliós ország elbírja azt a brutális véleménynyilvánítást, amit Magyarország végez az Egyesült Államokban, és reméljük, hogy kieveri az amerikai demokrácia azt is, hogy a magyar miniszterelnöknek, vagy akár a mi politikai közösségünknek álláspontja van. Meggyőződésem szerint nem mi választottunk, hanem minket választottak, úgy forduljon az amerikai nagykövethez, az itt regnáló amerikai nagykövethez ezzel a kérdéseivel. Azt is szeretném önöknek elmondani, hogy teljesen nyilvánvaló a mai vitából kihallatszódik, hogy önöknek a nyár az nem az Európa-bajnokságról, nem az olimpiáról, nem is a saját szavazóik megtartásáról szólt, hanem arról, hogy ne tanuljanak lehetőleg semmit a korábbi hibáikból. Teljesen világosan látszik, hogy Tordai képviselő úrnak azon mondatai, amik arról szóltak, hogy a fegyverszállítást engedélyezni kellene, hogy igenis segítséget kellett volna nyújtani, ez körülbelül egy 2 éve a magyar választók által lezárt vitának az indokolatlan folytatása. A magyarok nem akarnak más országok háborújában részt venni. Nem tudjuk érthetőbben, szebben, kampányszerűbben, emberibben elmondani önnek, hála a Jóistennek nem biztos, hogy 1,5 évnél többet kell még önnel itt lennünk, ha csak nem találnak új gazdatestet, de azt szeretném önnek mondani, hogy engedje már el, az ég áldja meg ezt a háborúpárti, fegyverszállítós, beavatkozós, küldjünk katonás álláspontját, nem kapott többséget a magyar választóktól. Még akár vitatkozhatnánk is rajta, de nem kapott 2022-ben többséget ez az álláspont. Az az igazság, képviselő úr, hogy minden olyan politikus és politika, aki és amit itt képvisel, ideértve Gyurcsány Ferencet is, mindennel szembe megy, ami a magyar érdeket képviseli. Én éppen ezért köszönöm azt a kormányálláspontot, amit a miniszterelnök most ismertetett, mert a mi meggyőződésünk szerint, a magyar választók többsége által felhatalmazott képviselők meggyőződése szerint ez a magyar jövő útja. Köszönöm, hogy megtiszteltek. Viszonválaszra megadom. Készülj fel egy új zenei élményre, ami minden hangulatodhoz igazodik. Akár pörögni szeretnél a következő partin, akár csak ellazulni egy hosszú nap után, a Luxomux mindezt megadja neked. Képzeld el, ahogy a kedvenc zenéidre lazítasz, motiváló dallamokkal indul a reggeled, vagy a jóga óráid alatt tökéletes harmóniába kerülsz. Ez mind lehetséges a Luxomux csatornával. Eleged van az egyhangú zenei listákból? Talán pont egy jó playlist hiányzik az életedből, ami minden pillanatban tökéletesen passzolna? Ne hagyd, hogy a zeneválasztás rontsa el a pillanatot. Gondolj bele, mennyivel szebb lehetne minden alkalom, ha a tökéletes zenét hallgatnád. A Luxomux YouTube csatorna minden alkalomhoz nyújt egyedi zenei válogatásokat. Legyen szó bulizásról, relaxációról vagy jogáról. Változatos zenei élmény minden egyes nap, bármilyen hangulatban is legyél. Iratkozz fel a Luxomux YouTube csatornára most, és élvezd az összes zenei válogatást, ami tökéletessé teszi a napodat. Luxomux, ne maradj le az indulásról. Kattints a feliratkozáshoz! A szót miniszterelnök úrnak. Hogy minden ülésszak új esélyt hoz, minden ott folytatódik, ahol tavasszal abba maradt. Azzal a különbséggel talán, hogy én szeretnék türelmet kérni a Demokratikus Koalíció vezetője és képviselői számára. Értsük meg őket, értsük meg az idegességet a soraikba, hiszen most már a parlamentbe jutásért kell harcolniuk, ilyenkor az ember ideges. Ami a gazdasági kérdéseket illeti, bár már jó egy órával ezelőtt történt, de a Jobbik soraiból többen is megkérdőjelezték a gazdasági semlegesség politikáját, és azzal vádolták a kormányt, hogy kizárólag
kínai hitelekből próbálja ezt megvalósítani. Szeretném tájékoztatni önt arról, hogy éppen most fordultunk az Európai Fejlesztési Bankhoz egy jelentősebb hitelért a magyar vasút fejlesztése érdekében. Szeretném arról is tájékoztatni, hogy nem csak Kínától, nem csak az európai pénzpiacokról, hanem Japánból és Katarból is veszünk föl hiteleket, és amikor szükséges, akkor azokat bevonjuk a magyar gazdaság fejlesztésébe. Kénytelen vagyok reagálni arra a megjegyzésére, amelyet a technológiai zsákutcát illetően tett, azt állítva, hogy az elektromobilitás az technológiai zsákutca lenne. Én nem vagyok a Magyar Tudományos Akadémia erre fölkent szakértője, ezért azt a megoldást szoktam választani ezekben a nehéz kérdésekben, hogy megkérdezem az érintetteket. Én a napokban, illetve az előző hónapokban tárgyaltam az összes nagy német autógyár első vezetőjével, akinek ezt a kérdést tettem föl. És azt mondták, ez nem zsákutca, ez a jövő. És amit mi csinálunk, az a jó. Ami a munkahelyek, a betöltetlen munkahelyek dolgát illeti, és a külföldi vendégmunkások dolgát, van egy világos szabály, ezt a kormány, egy hüvelykúj szabály, kötelező a számunkra, a kormány mindig betartja, a Magyarország a magyaroké, a magyar munkahelyek a magyarokat illetik meg, csak annyi vendégmunkás jöhet be Magyarországra, amennyi betöltetlen álláshely van Magyarországon, egyel sem több. Ön beszélt arról, hogy a bűncselekmények száma nő, én azt szeretném ezzel szembeszegezni, hogy ma Magyarország Európa legbiztonságosabb országa. És annak a képzetnek a kialakítása, mintha Magyarországot, ahogy ön fogalmazott, bűnözés árasztaná el, egész egyszerűen nem felel meg a valóságnak, nem csak a valósággal ütközik, hanem lebecsüli annak a több tízezer rendőrnek a munkáját, akiknek köszönhetjük, hogy az elmúlt 11 néhány év alatt a bűnözés sikerült radikálisan visszaszorítani, és sikerterületté tenni európai összevetésben az életnek ezt a területét. Úgyhogy azt javaslom önnek, hogy ne essen túlzásokba, minden bűncselekménnyel szemben föl kell lépni, egy bűncselekmény is sok, de ez nem ok arra, hogy lebecsüljük a rendőreink munkáját. Amiben azonban egyetértek önnel, még ha csak Mandinerről is, az a drogkereskedelemmel kapcsolatos felvetése. Magam is úgy látom, hogy itt komoly bajok vannak. Tehát a drogkereskedelem és a drogterjesztés egy komoly kihívást jelent. Erről azt gondoltuk, hogy ez alapvetően, ezt tanultuk ugyanis, ezt figyeltük meg korábban, egy nagyvárosi jelenség. De azt látom, hogy nem így áll a helyzet. A vidéki szegénység soraiban is pusztít. Tehát az a helyzet, hogy a következő időszakban a kormánynak fontos feladata lesz, hogy a lehető legkeményebben lépjen föl a drogkereskedelem és a drogterjesztéssel szemben. Átfogó állami fellépésre lesz szükség. Elvárom a belügyminisztertől, hogy a szükséges akcióterveket mindig készítse is el, hajtsa végre. A Párbeszéd részéről felszólalt képviselőtársamnak csak azt tudom mondani, hogy ön ugyan Orbán Balázs helyét firtatja, de ez talán fordítva indokoltabb lenne, hiszen ön az, aki kilépett a pártjából, de mégis közben ön a frakcióvezető. Gratulálok, ez óriási teljesítmény, szinte példátlan, mindenki megirigyelheti ezt a fantasztikus rugalmasságot és angolnaszerű mozgást. Ez a magyar parlament történetében azt hiszem, hogy példátlan, hogy valaki kilép a pártjából, és közben ő vezeti a pártjának frakcióját. Ami az ukrán-orosz háborút illeti, az egy komolyabb ügy. Ott szeretném világosan leszögezni, hogy fölfogásom szerint ez két szláv népnek a háborúja, amiből jobb, ha kihagynak bennünket. És nekünk egyetlen törekvésünk van, hogy ez a háború egyetlen méterrel se kerüljön közelebb Magyarországhoz. Mert óriási fenyegetés jelent Magyarország számára, egész Európa számára, és a esetlegesen bevethető fegyverarzenált ismerve az egész világ számára is. Ezért tárgyalni kell, tűzszünetet kell kötni, és a béke mellett kell kiállni. Az pedig, hogy azt a javaslatát a Párbeszédnek, hogy szállítsunk fegyvereket és teljes mellszélességgel álljunk bele a háborúba, a leghatározottabban visszautasítom. Sőt, pont fordítva, büszke vagyok arra, hogy Magyarország az az ország, amely a béke oldalán, a béke pártján áll. Ami a külüggyel szembeni kibertámadásokat illeti, ott csak azt szeretném önnek mondani, hogy ebből minden nap történik egy tucat. Ne csináljunk be olyan nagy ügyet. Magyarország folyamatos támadás alatt van, nekünk minden nap el kell hárítani körülbelül egy tucatnyi kibertámadást, amit reményeim szerint inkább több, mint kevesebb sikerrel minden nap meg is teszünk. Valaki szóba hozta a megszorításokat, szeretném
tájékoztatni önöket és világossá tenni, hogy a megszorítás az egy szocialista műfaj. A polgári kormány, nemzeti kormány nem alkalmaz megszorításokat. Nem is fog, eddig sem tette, ezután sem lesz ilyesmi. A hosszabb vitát érdemelne az, amit Ungár Péter képviselőtársam vetett föl, mert így, ahogy majd most pőrén ezt előadom, ez bántónak is tűnhet, amiért előre elnézést kérek, nem áll szándékomban. De egy hosszabb kifejtés esetén talán megérthetné annak a gondolatomnak az alapjait, hogy szerintem az a megközelítés, amit ön alkalmaz, az valójában egy zsákutca, és végső soron szolgalelkűséghez vezet. Tehát honnan akarjuk levezetni a magyar külpolitikát, hogy mit gondolunk egyik vagy másik nagyhatalmáról a világnak, akkor zsákutcába jutunk. Nekünk először azt kell meghatározni, hogy kik vagyunk mi. Mik a mi érdekeink, mit akarunk, és milyen eszközeink vannak, hogy ezeket a célokat elérjük. Utána jön mindenki más. Fordítva nem lehetséges, mert az ember fordítva ül a lovon. Tehát általában nem konkrétan van vitám önnel bizonyos külpolitikai kérdésekben, bár az is lehet, hogy ez is fönnáll, hanem egész egyszerűen a külpolitikáról való gondolkodás filozófiai alapjai mélyen különbözőek az esetünkben. Talán ezért is van, hogy másképpen látjuk az amerikaiakhoz fűződő viszonyt, mi például egyáltalán nem úgy látjuk, hogy mi avatkozunk be az amerikai választásban, úgy látjuk, hogy ők szoktak beavatkozni a magyarba, és nagyon igyekszünk, hogy ezt valami egyensúlyba hozzuk, de még ahhoz nagyon sokat kell dolgoznunk, hogy az egyensúly helyreálljon. Hogy a mi Európa politikánknak különböző föltételezései mikor váltak be és mikor nem, kétségkívül igaz, hogy itt 100%-os eredményt nehéz elérni, de nem sportszerű olyasmit tulajdonítani nekünk, aminek pont az ellenkezője igaz. Tehát amikor a luxemburgiak miniszterelnökét, Juncker urat megválasztották az Európai Bizottság elnökének, akkor az 2 ország ellenezte a végsőkig, körömszakadtáig. 2. Akkor még tagok voltak a britek, az Egyesült Királyság és Magyarország, a végsőkig, és nyíltan. Ide is vezethető vissza a legendásan jó kapcsolatom az időközben már leköszönt bizottsági elnökkel. Tettük ezt azért, mert meggyőződésünk volt, hogy ha azt a programot fogadjuk el Juncker úr személyében, amely meghirdette az addig politikailag semleges Európai Bizottság politikai testületté alakítását, ez volt a programja, annak az lesz a következménye, hogy a britek ki fognak lépni az Unióból, ez be is következett, és mi közép-európaiak ott fogunk maradni a britek nélkül, kiszolgáltatva a francia-német centralizációs törekvéseknek, amikkel szemben nagyon nehezen tudjuk magunkat minden a mai napig megvédeni. Ezért sosem támogattam Juncker elnök urat, sőt, még egyszer mondom, az akkori angol miniszterelnökkel 2-esben az utolsó pillanatig elleneztük a megválasztását. Komját Imre képviselőtársamnak azt a megjegyzést szeretném csak mondani, hogy óvatosan bánnék azokkal a túlzásokkal, amelyek az iskolából kikerülő fiatalok funkcionális analfabetizmusára vonatkoznak. Ugyanis ezeket a gyerekeket tanítják. És a kikerülő gyerekek minősége a tanárokat minősíti. Tehát óvatosan. Tehát én nem javaslom, hogy leértékeljük az egész magyar pedagógus társadalom teljesítményét, akik egyébként éveket töltenek ezeket a gyerekekkel, és azt állítják egyesek, hogy ennek a munkának az eredménye az tömegesen elégtelen. Ez nem felel meg a valóságnak. Vannak problémák az oktatási rendszerben, de olyan állításokat, amelyek generálisan leértékelnék a magyar pedagógusok, a magyar tanárok munkáját, azt vissza kell utasítsam. Ami az egészségügyre és az oktatásra vonatkozó megjegyzést illeti, azt azért kell itt ellent mondanom önnek, mert önök voltak kormányon. És ha összeveti, hogy a mi kormányunk, a nemzeti kormány mennyit költött egészségügyre és oktatásra, és mennyit költöttek önök, akkor ez egy egyenlőtlen eredményt fog adni a mi javunkra. Önök sokkal kevesebbet költöttek oktatásra is és egészségügyre is, mint ahogy azt a mostani nemzeti kormány teszi. Elég, ha csak arra utalok, hogy milyen béremeléseket hajtottunk végre legutóbb az egészségügyben, kivezettük a hálapénzt, és milyen pedagógus béremelések történnek éppen Magyarországon. Sajnálom, hogy szóváltásba kell önnel keverednem a munka világának egy fontos kérdésében is. Mert azt, hogy ilyen értelmiségi háttérből jövő képviselőtársaink, vagy a tudományos háttérből jövő képviselőtársaink, vagy az elitből jövő képviselőtársaink, azok rendszeresen úgy beszélnek az összeszerelő üzemről, ami fölér egy pocskondiázással, ezt megértem, mert nem ismerik az életet. De hogy ön is, azt csodálom. Hát ön úgy beszél összeszerelő üzemről, mintha az valami megvetendő dolog lenne. Hát
Tisztelt képviselő, én nem hiszek abban, hogy valaha lesz olyan gazdaság, amiben csak fehér köpenyesek fognak dolgozni, és nem lesznek kék gallérosok, meg olajos kezű, overálos munkások. Ugye ilyen gazdaság sose lesz. Tehát ezért az összeszerelő üzemeket nem szabad lebecsülni. Ha valamiről érdemes beszélni, akkor az, hogy állunk a kutatásra meg a fejlesztésre, de miért kellene azt szembeállítani a dolgozó emberek megélhetését jelentő gyárakkal? Hát örüljünk, hogy ezek vannak. Sajnálom, hogy pont egy szakszereti embert kell ezen a hangon most megszólítanom, de sajnos a munkások nevében vissza kell utasítanom azt, amit ön összeszerelő üzemekről mond. Torockai László képviselő úr esetében úgy látom, hogy a víztározó kialakítására vonatkozó megjegyzése mögött inkább ismerethiány van. Javaslom, hogy tanulmányozza, az elmúlt 14 évben a magyar költségvetés hány 100 milliárd forintot fordított a víz megtartás érdekében ilyen kiadásokra. Azt szeretném kívánni a kormány nevében a tisztelt képviselőtársaimnak, hogy sikerüljön jobban az őszi ülésszak folytatása, mint ahogy ma elkezdődött. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Most a előre bejelentett napirend előtti hozzászólások sora következik, de látom, hogy sok képviselőtársunknak másúton halaszthatatlan közfeladata, ezért egy perces technikai szünetet tartunk, és kérem az alatt mindenki a lehető leggyorsabban és legcsendesebben hagyja el a termet, akinek máshol van teendője. Készülj fel egy új zenei élményre, ami minden hangulatodhoz igazodik. Akár pörögni szeretnél a következő partin, akár csak ellazulni egy hosszú nap után, a Luxomux mindezt megadja neked. Képzeld el, ahogy a kedvenc zenéidre lazítasz, motiváló dallamokkal indul a reggeled, vagy a jóga óráid alatt tökéletes harmóniába kerülsz. Ez mind lehetséges a Luxomux csatornával. Eleged van az egyhangú zenei listákból? Talán pont egy jó playlist hiányzik az életedből, ami minden pillanatban tökéletesen passzolna? Ne hagyd, hogy a zeneválasztás rontsa el a pillanatot. Gondolj bele, mennyivel szebb lehetne minden alkalom, ha a tökéletes zenét hallgatnád. A Luxomux YouTube csatorna minden alkalomhoz nyújt egyedi zenei válogatásokat. Legyen szó bulizásról, relaxációról vagy jogáról. Változatos zenei élmény minden egyes nap, bármilyen hangulatban is legyél. Iratkozz fel a Luxomux YouTube csatornára most, és élvezd az összes zenei válogatást, ami tökéletessé teszi a napodat. Luxomux, ne maradj le az indulásról. Kattints a feliratkozáshoz!